Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Mai nap ismét folytatjuk a Sherlock Holmes-t, Crimes and Punishments-et. Aki nem volt itt tegnap, annak röviden összefoglalom a történteket, mi történt, ugye. Tegnap sikerült az eltűnt vonat nyomára bukkanni, ugye ez volt a második esetünk. Aztán megoldottunk egy gyilkossági ügyet egy fürdőházban, majd egy újabb esetet oldottunk meg, ami hát egy ilyen, hogy mondjam, egy ilyen hát ilyen gazdag birtokon történt, és hát ugye gyanúsak voltak a dolgok, mármint úgy értve, hogy rá akarták kenni a gyilkosságot, ugye az újságban hírhedté vált bandára, ugye, apa és két fiára, de hát ugye nem ők voltak a tettesek. Hát körülbelül ennyi volt, ugye, tegnap. Annyi, hogy elkezdtem ugye a következő küldetést, mármint hogy végighallgattam, hogy mi a feladat, és ugye ezt fogom most folytatni. El is indítom a játékot, hogy ne szaporítsam tovább a szót. Ha minden igaz, akkor el is indul. Már megy, jó, oké. Ugye annyi, hogy egy hát mi ez, ilyen növénykert, vagy valami ilyesmi királyi növénykertbe kell elmenjünk, és ott lesz ugye az ügyünk. Na, ugye befejeztük a beszélgetést a Watsonnal, és ugye most az a küldetés, hogy el kell menni ebbe a kertészetbe, ahol olyan kiállítás van, meg ilyesmi. A map of London and the surrounding area. It could be useful. Ide megyünk a kertbe. Igaz, akkor be is tölt. Nem tudom, mi tart ilyen sokáig. Na, azért csak szólnom kellett. Na. Well, Holmes, here we are at the Royal Botanic Gardens. There's no doubt that this place is beautiful. But are Királyi you really botanikus intent kert, on ugye? investigating the theft of the plants? Yes, of course.
Na nézzük. Hát, de akkor megint videó. Don't touch anything else, is that clear? Just Mondja neki, go hogy and ne get a bucket nyúljon of fertilizer. semmihez. And without turning it over this time. Good day to you, gentlemen. How may I help you? If you are here for a visit, please do come back on Sunday. I am afraid that it cannot wait. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. We are Bemutatkozunk, investigating ugye? the theft of plants that took place here 5 days ago. Mi A nyomozunk remarkable az collection, I ellopott believe. növények So you're the one in ügyében. charge, eh? A small favor for a friend. Now, to whom do I have the pleasure of speaking? I am Martin Hamish. I am the deputy director of Kew Gardens. And that Ő fellow az yonder is igazgató. Albert. He works here. I am delighted to meet you. What can you tell us about the plants? Mit They tud were rare elmondani? and Növényekről, exceptional ugye? plants. We presented them at our last exhibition. We haven't removed the stand yet. It is still in the large glass house. Hát We only learned of their nem disappearance the evening mozdították after the el exhibition. az and nobody saw állványt, anything. ugye, ahol No volt a doors were kiállítás. forced. No, but I would imagine that for a thief it would be fairly easy to gain entry, for there are no guards here. Well, if you Nincsenek don't mind, őrök, we ugye, will take a look. könnyen Now, you say bejutott that it is in the large a glass house. tolvaj. Yes, the one just behind me. Just a second, since Albert has nothing else to do. Albert, show these gentlemen where the exhibition was held. How many people Az work Albert here? megmutatja Only nekünk myself. a But kiállítás, occasionally hol two volt. students, Albert, whom you have met, and Miss White. Két tanuló van, Albert és a Here it is. This is the place where the stolen plants were egy kept. hölgy, ugye? Thank you. Is there something the matter? Yes, there is. All right, the plants were valuable and rare, but it seems to me Mondja, that the hogy a tragedy that növények took place here only 2 days ritkák ago has been voltak, entirely és forgotten already. What tragedy are you referring értékesek. to? The director of Kew Gardens, Mr. Montague Dunn, he died here just 2 days ago. Meghalt We're very sorry. az előző Not igazgató 2 The nappal two of you were good ezelőtt. friends? He was my father. Ő az Oh apja dear. volt, ugye? Our condolences. We should not be troubling you. Please do excuse us for the intrusion. You say that he died here, in the Itt large halt glass meg house. a Holmes? Yes, just here, near the door to the nagy colonial zöld collection. üvegházban. He suffered a heart kérdezi tőle. attack. Just like that. Azt mondja, So hogy suddenly. hát It was terrible. Excuse me, gentlemen, but I cannot remain here. szívrohama If you need me, volt. I'll be in the hát reserve. That's the room next to szívinfarktust the front of the kapott, large és hát greenhouse. azért Of course, we understand. na. Nézzünk körbe. According to Albert, this is where his father, Montague Dunn, was found dead. Itt találták meg a holttestet. Blood. Vér. This sign is broken. Something heavy was dropped upon it. Someone fell violently against this sign, and they were injured in the clash. Most likely a head wound. Hát ugye itt ezen a jelen ugye ráesett valami, stb. És akkor megsérülhetett a feje, hogy azt mondja Sherlock. These trees, with their roots in water, must originate from Louisiana. Ah, yes, the bayou. I remember our visit in the case of the Awakened. Ugye ezek a növényeknek a gyökere vízbe van, és talán Louisianából származnak. Here is a list of the stolen plants. Ez egy lista az ellopott növényekről. Do not touch. Egy ne nyújj hozzá figyelmeztetés. Do not touch. Hopp, itt vannak lábnyomok. These boot marks are fresh. It appears Ezek as though frissek. someone was dragging their feet.
The traces are thinner in some places. The footprints reveal that someone staggered here. Fragments of a flower pot. It fell down darab here. növény. Vagy tehát mi az virágtartó darab. Soil. It should have come from a flower pot. The soil on the side of this flower shelf is the same as that on the ground. Ugyanaz a cucc van, mint a földön, ugye? The door was smashed at shoulder height. Az ajtót This bezúzták. door handle is new. It was recently changed. Ezt az ajtónyitót ugye, a kilincset ugye kicserélték. This pot was broken fairly recently. Ez az A flower eltört pot recently fell down from these shelves and was misplaced. virág. Mi ez eltört ilyen cserép, ugye virágcserép, vagy valami ilyesmi. The esconsson was breached near the handle. The door was forced from the inside of the Colonial Collection Room. The handle was changed afterwards. I think we need to inspect the Colonial Collection Room. All the clues around here are quite suspicious. I need my imagination to make sense of it all. Kell ugye a képzelete, hogy összerakja a dolgokat. Ez az első, második, harmadik. Meg is van. This reconstruction reveals a disturbing fact. Montague Dunn damaged the door of the Colonial Collection Room. He was in a panic, or the door was Vagy locked. Was it an accident? pánikba esette, vagy azt mondja I Watson, think vagy we az need ajtó to be volt inspect the zárva. Colonial Collection Room. De mitől esett pánikba, ugye? What should we do next, Holmes? Water lily greenhouse. Nézzünk be mindenhova is. According to this, they have light and moisture control in some parts of the building. Menj már valamellől, Sherlock. Na.
Na, most Can I help you, gentlemen? segíthetek? Kérdezi. Farmhouse. Beszéljünk vele. Először profilozzuk le. Vörös szemek. Borotválkozás és sérülés. Tiszta kezek. Kérdezzük, hogy itt dolgozik-e? Do you work here? Yes, but part-time only. For I'm also studying botany at the University of London. You're following in your father's footsteps, then that is Ugye commendable. az Well, even if egyetemen botany is not my strongest suit, there are people who say that I could be a good manager. Thank you, young szeretne man. jó We shall see you again soon. menedzser lenni. Na nézzük, ez micsoda. A task list for Albert, compiled by Martin Hamish. Sweep out the farmhouse, scrub the toilets, clean the storage shed tools. Itt egy feladatlista arról, hogy mit kell csináljon a srácnak. Ugye fel kell söpörjön itt a pálmaházban, ki kell tisztítsa a WC-ket, ilyenek, szóval nem a legmenőbb munkaköre van. Profilozzuk le őt is. Galléria koszos. Nem házas. Egy... Mi az? Kertésznek a keze, ugye? Albert told us about the tragic death of Mr. Dunn, the late director of Kew Gardens. Tragic indeed. Az His heart attack utolsó was quite unexpected. igazgatóról ugye Thank you, Mr. értesültünk, Hamish. We hogy shall continue our investigation. meghalt, ugye? Itt már voltunk. Locked. Mi van zárva? Na mindegy. Menjünk ide akkor. Locked. Ez is zárva van. Ez már nincs zárva. Na, itt egy térkép. Most mi itt vagyunk. Water lily greenhouse. Dry tropics. Seed house. Itt van a magház. Ventilation system. A szellőztetőrendszer. Nursery. Első segély vagy valami ilyesmi. Farmhouse. Meg a pálmaház. Na, Locked. ez is zárva van innét is. A Locked. magház is zárva van. There is a smell of burning. Valami éget szagot érzünk.
Nézzük csak meg, mi van itt. A protective mask. A door handle? Why would anyone throw such a thing in the fire? The door handle to the colonial collection and Ugye that ez of the egy fireplace are made of the ajtónyitó, same material. ugyanabból az anyagból, mint amit láttunk kicserélve. A broom handle was half burned. The remains of a picture frame. Ez egy... The plants were set alight fairly recently. Some have not completely burned. Nem teljesen égett el ez a növény. Ez micsoda? The symbol is not from Kew Gardens. Ez nem ebből a kertészetből való az a... Someone set it alight, but it did not burn. Na, ez is megvan akkor. Menjünk be ide. Dry tropics. Az a száraz These flower pots are trópusi. beautiful. They are intended to be used for exhibition purposes. The symbol is not from Kew Gardens. Ez se ebből a kertészetből való. Érdekes. Water lily greenhouse. Hát itt volt a baleset, igen. Vagy hát a gyilkosság. The plants were here. All of them was stolen. Minden növény itt volt, ugye? Mindent ellopták. Excuse me, but I have to tidy up this room. Mondja, hogy hát ki kell takarítsa ezt a szobát. Menj már arrébb, Watson! Nursery. Water lily greenhouse. Palm house. Dry tropics. Seed house. Ventilation system. Locked. Be van zárva. Locked. Ez is zárva van, a magház is. Menj már arrébb, Watson! A
A ventilation system. It should regulate the temperature of the staff buildings. A ventilation system. It should regulate the temperature of the staff buildings. Ez a rendszer szabályozza ugye a hőmérsékletet az üvegházban. Érdekes. What should we do next, Holmes? Menj már épp. According to this, they have light and moisture control in some parts of the building. A fény és a... According to this, they have light and moisture control in some parts of the building. Hát... ellenőrizve van minden igazából. This Here is a list of the stolen plants. Vissza kell menjünk a házunkba, hogy megkeressük a dolgokat. Enciklopédiában keressük meg a... That is not the... That is... That... That is... That... Na, itt találtunk valamit. Ezek mérgező növények. Ugye, ami listában szerepelnek. Az első három ugye veszélyes lehet az emberre. De csak speciális összetevőkkel. Here it is. Na. Enciklopédiába. That is not the one. That is not the one I need. That is... Keressük ezt a jelet. That is...
That is not. That is. That is. That is not. That is not. That is not the one I. That is not. That is not. Ez lesz, ez jó. Ez a jel. Ez valami spirituális világba. Here it is. The Divine Syndicate is not a supplier to Kew Gardens. Besides, there is no address here. Ja, a kertnek, ugye? No. That is not the one I need. That is that is not the one I need. That is not the one. No. Beszállító. Mindent beszállít, ugye? Homok, mulcsot, edényeket, és cserepeket, amire szükségünk lehet. Itt a cím Blurton Road, London. Here it is. És elmegyünk oda. A map of London and the surrounding area. It could be useful. Hát akkor nem tudom. Mit veszünk el? Az a kapitány az előző küldetésből. Ő írt nekünk levelet. This is where I keep my
Mondjuk kérdőre a csávot szerintem. Miért vannak mérgező növények a kiállításon? Na, betöltesz még? Hát nem igaz. Are you aware of the Divine Syndicate? The divine what? Is this a joke? No, I am quite serious. Kérdezzük a Ridiculous szimbólumról, ugye? name. Anyway, I have never heard of this syndicate. Nem hallotta sose. Kellnek a Would you kulcsok. unlock the doors for us? Do you expect to find the stolen plants there? I am sorry, but those rooms are private. Nem Thank you, nyitja Mr. ki, Hamish. mert We shall ezek continue our investigation. magánjellegű szobák. Érdekes. Watson, menj már onnét, hát nem igaz. Nem tudom, ez a Sherlock is össze-vissza. Kérdezzük meg a szimbólumról. Tell me, have you ever heard of the Divine Syndicate? No, I cannot say that I have. Ő se hallott róla. Thank you, young man. We shall see you again soon. Mindenki se hall, se lát. According to this, they have light and moisture control in some parts of the building. This sign is broken. Something heavy was dropped upon it. This pot. Very strange. Aha. Itt van The smell valami. is strong. It is a detergent. These windows were perfectly cleaned. Tökéletesen tiszták. Darab. This broken fragment was the result of a heavy blow. Egy nagy robbanásnak az eredménye. A fragment of marble, most likely chipped from a Márvány. statue or sculpture. Part of this greenhouse was emptied and thoroughly cleaned. This is one of the outlets of the ventilation system. Na, nézzük. Mik a benyomások? Lehet, hogy ez egy csapda volt, vagy egy sima baleset. Ugye?
A ventilation system. Nincs itt semmi. Semmi. This door handle. The door handle. This pot. Ott megnéztem az összeset. Soil. Nincs itt semmi. Nem is látunk bele. These plants come from all the territories of the British Empire. A ventilation. Na? És hol menjek? Ja. Megnyílott közben a rendőrös. Meg kell vizsgáljuk a halott igazgatónak a testét. I asked Inspector Lestrade to take Montague Dunn's body to Scotland Yard. It's ready for autopsy then. Na, vizsgáljuk meg akkor. First of all, let us carry out an external examination. Az arca. The vessels and the pupil of the eye appear quite normal. Pupillái normálisak. The air from the lungs carries a faint floral aroma. There is an injury to the skull, most probably caused by the fall in the water lily greenhouse. Ugye van egy sérülés a fején, amit valószínű az üvegházba szerzett. No redness, stings or bruises.
There are no suspicious marks upon the chest. Let Nincsen us finish our mellkasan external semmi examination különleges so that we can jel. proceed with the autopsy. Nothing suspicious here. Now, let us examine the internal organs. Most a szerveket nézzük. Tüdő. Csak így kikapjuk. Oho. The tissue on the inferior lobe of the right lung is damaged, most probably caused by toxins from an unknown plant. Megsérült a tüdőjének az alsó része, ugye, és akkor valószínű a mérgezés miatt. Csak így visszapattintjuk, jó van. Nézzük a máját. The liver is enlarged. It would seem that he was suffering from an alcohol addiction. Elég nagy a mája, ezért valószínű. The liver tissue is brown. There are no visible pathological signs. Ezért valószínű egy alkoholista. The heart's blood vessels show no pathological signs. Nézzük az ereket. The heart tissue shows no visible pathological signs. A szívén sincs semmi. A gyomrán. The stomach tissues show no visible pathological signs. There is a small amount of content. It appears that he breakfasted lightly, only a short while Könnyű before his reggeli death. tevet halál előtt. Mit nem veszek észre? Tüdőn. The lungs are... Ja, hogy még egyszer kell nézni a My tüdőt. suspicions have been substantiated. Montague Dunn, the director of Kew Gardens, died from poisoning. Plant poisoning, to be more exact. Megmérgezték a You mean- növényekkel. Yes, it is murder. We should inform Gyilkosság, Lestrade. ugye? Yes, but do remember, Watson, that I discovered the murder. The challenge is mine. The challenge, Holmes? We need Mondjuk to neki, locate that hogy deadly plant. Such értesítjük a a perfect murder felügyelőt, ugye, de appeals a to me. kihívás Murder ugye of any miénk, kind mert appeals to mi you. Is that all we fedeztük need to fel, do? hogy No, we also have the Gyilkosság people történt. working at Kew Gardens. Martin Hamish and the son of the victim, Albert Dunn. And also Miss White, of whom we spoke with Mr. Hamish. Should we bring them all here for interrogation? No, a few innocuous questions at Kew will suffice, as well as a discreet delve into their personal affairs. Yes, Watson, it is time now to open the doors. na most Even kinyitjuk those in az the staff ajtókat, building. ugye, I mert suppose ugye that is necessary. ki kell We should kérdezni also be mindenkit. concerned with the victim himself. After all, we don't know very much about Montague Dunn. You're Nem enjoying this ismerjük already, aren't you? az előző igazgatót, ugye? More than a little. Locked. Meg kell találjuk a halálos növényt. Nézzük, milyen cuccok voltak nála. This watch is of great value. Értékes. A beautiful feather pen of a good make. Túl. Egy kártya. A membership card for the London Crest Club. Tagsági kártya. Egy levél. Barátom. Nagyon tetszik neki a
kiállításról a poszter, ugye? Nem szükséges az összes dolgozót felsorolni, és akkor az menjünk csak vissza szépen a kertbe, aztán mondjuk meg nekik, hogy nyissák ki az ajtókat, mert ez egy gyilkossági nyomozás, nem csak lopás ügyben. Na most mi tart ilyen sokáig már, hogy odaérjünk? Na, akkor csapdába ejtették, megmérgezték. Megmérgezték, oké. Na nézzük. Ja, beszéljünk. Ciao, nyissad ki szépen az ajtókat. Hát milyen kapcsolatban volt az előző igazgatóval? As deputy director, how was your relationship with Montague Dunn? To be honest with you, Mr. Holmes, it could have been better. You see, every Tuesday he would carry out his inspection of the gardens, but it was solely to make an impression, great pretense that he cared at all. He would give out absurd orders, ignoring anyone else's opinion. He would then disappear for the rest of the week. He was what some might call a man of action. I'd say rather he was overzealous and chaotic. So after all, it was no wonder, perhaps, that he ended up like that, if you take into consideration his kind of lifestyle. Mr. Hamish, can you explain to us what happened to the colonial collection? It seems somewhat depleted. Megkérdezik tőle, mi történt most likely maintenance work, tidying up. You're not sure then? But you're Nem the biztos deputy benne, director. hogy Well, I am busy. I cannot be everywhere at once. nem lehet mindenkivel meséljen az életstílusáról az előző You igazgatónak. mentioned that Mr. Dunn led a particular lifestyle. Well, it's no secret that he enjoyed celebrating, shall we say? Nem titok, He was a member of the London Smart hogy Set. szeretett He was famous for ünnepelni. it. That And he had an eye for the ladies, to put it mildly, Mr. Holmes. Szerette lányokat nézegetni. what is your opinion of Albert as a student of botany? He's useless. I often tell him so, and I can only give him cleaning tasks. Botany is not his life's work, and his father well Kérdezzük, knew hogy mi a it. He was véleménye furious arról, about it. hogy a fia itt dolgozik az Oh, yes. előző He forced his son igazgatónak, to work here, és and he never mondta, missed an hogy opportunity hát to criticize him publicly. haszontalan. Are you able to elaborate on that? Well, for example, with our last exhibition here, Mr. Dunn had Albert make a presentation speech. But then, while the lad was speaking, Mr. Dunn interrupted him, asking him difficult questions, making him look like a failure. It was with the intention of making a fool of him, Mr. Holmes. That must have been terribly humiliating. Yes, he was crushed, and he had to leave. Everybody was making fun of poor Albert. That is, except for Miss Margaret White, who is such a nice lady and who always takes pity on Albert. Ugye kellett egy bemutatót készítsen, és akkor ugye az apja meg ugye félbeszakította, kérdéseket tett fel, ugye megzavarta meg ilyenek, és akkor ugye mindenki hát viccesnek találta,
kivéve ezt a Margaretet. You mentioned a Miss White. Would you tell us more about her? She is a student who works here part-time. She is quite charming indeed. Részidőben itt She dolgozik. possesses a great talent for botany. You should take a Nagy look at some of her tehetsége experiments van that she a carried out in the laboratory. botanikához. If only she were not so naive. Why naive? The way Miért she used to naív? flutter around Mr. Montague Dunn. And why, he couldn't help but be flattered by all her attention. How could an intelligent woman such as Miss White not see through his game? I can only scratch my head and wonder. Tell me, Mr. Hamish, do you grow the more deadly variety of plant here? You mean insectivorous? Yes, but nothing larger than that. Kérdeztük a halálos növényekről, mondta, hogy hát igen, itt termesztünk olyanokat, de hát nem nagyokat, csak ködik a Mr. Hamish, kulcsokat. can you tell us who holds the keys to the locked greenhouses? That would be Albert, Mr. Dunn's son. Yes, Albert keeps all the keys, and one can only imagine why. What do you Kérdezik mean? tőle, hogy Well, he was never interested in Kew Gardens before. ki, And now all of a kinél sudden he is trying to találtok act a as if he owns the kulcsok, place. amivel be vannak I think he wants zárva. to take over the management here. He'd do better to leave that to me. He has no experience. No, none at all. Mondja, hogy hát nincs Thank you, Mr. Hamish. tapasztalata We shall se a continue our csávónak. investigation. Semmi nem érdekli. Add csak oda a kulcsokat. Who is Kérdezzük. Miss Margaret White? Ah, Kérdezzük she's the a young lady csajról. who studies with me. She visits here sometimes to help out with the Fiatal hölgy, aki greenhouses. vele tanul. In fact, she should be here today. She wanted to work at the seed house. That's the Itt small kéne greenhouse legyen across from the mai large nap glass house. a magházban. We noticed that a part of the colonial collection has been cleared. Ah. At the moment, I'm just dealing with the storage room. I don't know much about the other rooms. Kivette észre, ugye, hogy a kiállítási cuccok eltűntek. Kérdeztük tőle. Kérdezzük a I imagine that your kapcsolatát relationship with a your father may have been a szapjával. strained one. Yes. I cannot say that he was a kind man, for he never Nem listened to me at mondhatja, hogy all. egy kedves He ember forced me volt, to work here. nem Now, hallgatta meg soha. after his death, I've been pondering it over. Perhaps he wasn't so wrong about me after all. Most I már have to follow többet his nem path. tud I have to rosszat manage szólni Kew rá, Gardens. mondja. And I can do it. I can be as good as any other who works here. Követnem kell az útját. Martin Would you please Hamisről. tell us about Martin Hamish, the deputy director? Well, I have to tell you that Mr. Hamish is not and has never been the deputy director of Kew Gardens. My father would not have tolerated it. Nem Indeed. That tolerálta, is hogy most ő legyen interesting. az He told igazgató, us that ugye? he was. Yes, because he believes that the management should be passed down to him now that my father is dead. But in actual fact, Mr. Hamish only has the honour of being the garden's longest-serving employee. In fact, if Ő we a are to think logically legrégebbi at all, dolgozó, ugye? should be me who takes over the management of Kew Gardens. Do you not have a good Neki kéne relationship with Mr. igazgatni Hamish? I a suppose so. But we have very kertészetet. little in common. Mr. Hamish loves his plants and Kew Gardens. Szereti I a cannot say that I share his növényeit. passion. I see. And how was his relationship with your father? Oh, he hated my father. It was obvious. Ulál, He would be furious whenever my father utálta az boasted of Kew Gardens édesapját, in the ugye? newspapers or at conferences. He was convinced that my father was stealing all of the credit for himself. But my father treated Mr. Hamish in the same way as he treated anyone. Dismissively. With indifference. Ugye a csávó szerint ugye az apja ellopta idézőjelbe az összes ilyen lehetőséget a csávó elől, ugye aki kint van az épület előtt. Hát, Do you elég hold the gyanús. keys to all of these locked doors? Ugye, Yes, you can kérdezzük have a them. kulcsokról. But I cannot give you the keys to the cloakroom. The employees' effects are private. I am sure you understand. Thank you, young man. We shall see you again soon.
Megvannak a kulcsok. Menj már be. Na. Menjünk csak Look, utána. Holmes, this charming lady must be Miss White. She's entering the seed house. Menjünk utána. Open. Na, beszéljünk csak vele. Hello, mi a helyzet? Good day to you, miss. You have some very beautiful plants here. Mondjuk neki, Why, hogy thank you, szép sir, növényei and good vannak. day to you too. But Oh, I do beg your pardon. My name is Dr. John Watson. Bemutatkozunk. This is my good friend, Mr. Sherlock Holmes. I am honored to make your acquaintance, gentlemen. My name is Margaret White. Excuse me, but are you Sherlock Holmes, the great detective? Na, ugye, Yes, hogy I am felismer minket, hogy What a mi vagyunk a pleasure to see you nagyszerű here at Kew nyomozók. Gardens. Are you working on a case? Egy ügyön dolgozik. Ezt profilozzuk le. Drága parfümje van. Szegény családból származik. Most akkor hol van a harmadik? Hát nem tudom. Nem házas. Yes, Az a ellopott theft of plants that növényekről. took place here a few days ago after their most recent exhibition. Oh, yes, of course. I quite forgot about that. Majdnem elfelejtette. Oh, it's quite understandable that you might forget about the theft of the plants, miss, after the tragedy that took place here. Yes. The director was a truly good man. It is Szerinte such a az terrible igazgató misfortune. igazán jó ember volt. Hogyan jutott Most of the be? doors in Kew Gardens are locked. Do you have a key to this room? Van Oh, kulcsa ez a yes. szobához. Albert Van gave me a neki. set of duplicate keys. He agreed I might carry out my studies without disturbing him. It is only temporary.
Szóval hogy átmenetileg kapott egy kulcskészletet, hogy ne zavarja a tanulmányaival az igazgatót. The Nézzük Divine Syndicate. Does that name mean anything to you, by any chance? neki Not ezt at all. a But it jelet, is a hogy very pretty name. hát ő nem mond neki se semmit, de tetszik neki. How Ilyen well did you kapcsolatban know volt Mr. az Montague Dunn? igazgatóval. He was a master, a great leader. I Egy saw him mester volt, almost egy as a nagyszerű spiritual vezető. father. He had an exceptional nature. Oh, yes, indeed. He was always so active and so optimistic. Mindig And very aktív nice to me. volt, optimista. Although he could behave harshly towards his son. Why so? He loved his son dearly and wanted the very best for him. It Ö, made him extremely demanding. Szerette a Albert, who was fiát, de a naturally legjobbat shy, akarta suffered because of it. neki. És akkor mondta, hogy hát a fia az félénk, ilyesmi. Itt Do you work dolgozik. here? Part-time only. I am a Kész biology student at the munkaidőben. London University. I Biológia, attend the same classes as the son of Mr. Montague Dunn. That is how I found my biológiát chance to tanul az work here egyetemen, for ugye? part of my thesis, you see. It is a great honor. Would you happen to know why part of the colonial collection was cleared? Kérdezik No, tőle, hogy miért I have never been there. tisztították meg azt a részt. Thank you, miss. None of the 3 people who work at Kew Gardens know why half of the colonial collection was cleared. So, someone is lying. It is Valaki obvious. hazudik, ugye? Mert tudnia kellett, hogy miért takarították ki. Menjünk el a többi helyiségbe is. Ha már van kulcsunk. Ez a keltető nem is a betegszoba. Szóval The seeds of plant species are stored here. itt tárolják a magukat. És ennyi. What should we do next, Holmes? Nursery. Na. Menjünk csak idebe. These young plants must be delicate if they are kept in the nursery. Nézzük meg az asztalt. A thesis written by Martin Hamish. Feltevések Martin Hamistől. A glasses case. It is empty. This area Szemüveg serves tartó. as Martin Hamish's office. Martinnak az irodája. This poster is for an exhibition that Martin Hamish was directing. But it had nothing to do with Kew Gardens. Ugye ez a poszter a kiállításról szól, amit ugye Martin vezet. This certificate belongs to Martin Hamish. He won a horticultural competition. Ez egy diploma, ami Martin nevére We szól. can see the interior.
Na nézzük, mik vannak még itt. An award presented to Martin Hamish for Best Grower of the Year. Ja, legjobb növesztő az évben. A master's degree diploma. It belongs to Martin Hamish. Mesterdiploma. These young... Már valamerre. Hoppá, hoppá, miért van itt egy szobor? Aha, I am innét. curious if the marble that we found will fit. Here it is. Aha, ide illik a The dolog. marble fragment that we found in the Colonial Collection Room is what they have in common. Mindegy. Menjünk be ide. Na A nézzük. phonograph used for voice recording. Remarkable. Yes, this is quite a Egy modern laboratory. fonográf, ugye, ami a hangfelvételre használták. Na nézzük. And it seems clear from these multiple experiments that plants do respond to their environment and have a form of consciousness. Ez a csajnak a February hangja, 1895. Report number feljegyzése. 245. Study report. Tanulmányjelentés. Martin Hamish's perception of plants. The notion of communication in the plant world has long been considered marginal, yet I remain convinced that some plants do indeed transmit chemical signals in the event of attack. A study report by Martin Hamish. Martinnak a tanulmányi dolgai. Chemicals. A sufficient quantity for some serious experiments. Kémiai anyagok. Ez micsoda? Évkönyv. A botany book. This student's book belongs to Albert. Az igazgatói, aki meghalt. Gloves. Waterproof aprons. Everything one might need for self-protection. Do they grow dangerous plants here? Kérdezi a Watson, hogy gondolod, hogy nőnek itt veszélyes növények? It appears as though the protective equipment is missing from here. Ugye egy felszerelés hiányzik, ugye, amit találtunk a tűzbe. Szerintem az volt ez. This is a table for experiments. It resembles my own. Only this one is kept in good order, Holmes. Ez a kutatási cucc olyan, mint az övé. Ugye? The employee's cloakroom. Locked.
Holmes, Albert Dunn didn't give us the key to this door. Nem adta oda a It does not kulcsot. matter. We will open it. Kinyitjuk. Jó van, akkor zárnyitás. Kicsit vigyük följebb, így mondjuk. Így. Mi van még? Ez is megvan. Így, ez megvan. Ezt ide. Kicsit vigyük följebb. Így. Így.
Így se jó, vagy nem. Érdekes. Na, sikerült, jó, oké. Open. Martin Hamish's locker. A review on rare and exotic plants. Martin Hamish has written several pieces. Csomó dolgot összeírt, ugye? Levél. Valami posztra jelentkezett. Father and I, Kew Gardens. Ugye ez a fia meg a Martin Hamish studied chemistry. kémiát Interesting. tanul. Érdekes. Akkor miért érdekli a botanika? Ezt néztük az előbb. Albert's locker. Specialist articles on shipyards and ship construction. Albert Dunn has a great passion for shipbuilding and the sea. Hajóépítő volt, és A rejection letter from the British Royal Naval College.
levél a hát a hajózási suliból. Ugye az édesapja nyomatékosította bennük, hogy ő ugye botanikát fog tanulni, és ennyi, ezért így nem firtatták tovább. Miss Nézzük a White's locker. ékszeres doboz. These jewels must be worth a small fortune. Apparently, Miss White is a capable student. A draft of the letter that Miss White sent to her parents. A szüleinek küldött egy levelet, amiben kéri a segítségüket. Sokba kerülnek a tanulmányai. Sokáig már nem tudja kihúzni. Tudja, hogy nem értenek egyet tudja, hogy nem értettek egyet a múltban, de hát érzelmileg zsarolja őket, hogy hát megbukjon, mint a csaj a tanulmányában, vagy pénz miatt, vagy ilyesmi, mindegy. A vanity purse. It is of high quality. Hát ez egy pénztárca. Van egy levél. Minőségi pénztárca volt. Ez az apjának gondolom a levelei. Hogy ennyi éven keresztül sikeres voltál nélkülünk. Nem osztottad meg a részleteket a sikereidről, az egyetemről. De most választás elé állítasz minket? Ugye írják a szülei, hogy hát a szüleiknek, és hát a Margaretnek kéne szégyelje magát, ugye a szüleik helyett. Ó, az is megvan. Apparently, Miss White is a capable student. Mindegy. Van itt még valami.
Semmi, jó. What should we do next, Holmes? Nézzük, hogy biztos, hogy mérgezés volt. Ha itt van valami. There was a bottle here. Itt It volt left egy behind üveg. a trace of the substance that pervaded the laboratory. Several drops of the substance were spilled. Pár Someone carried this bottle csepp around. lecseppent. Several drops of the substance were spilled. Someone carried this bottle around. Gold dust? Good heavens. What's it doing here? The gold is almost immune to chemical attacks, so it may be a valuable auxiliary for various experiments. Ugye But why would az anyone arany perform ellenáll such a kémiai experiments in a botanical összetevőknek. garden? The bottle is no longer here, but it is possible to detect a faint scent. We need a good nose. Most kell a kutya. Akkor elmegyünk a kutyáért. Aki nem más, mint Tobi. Hogy kiszimatolja, hogy honnét hozták ezt a szert, ami az asztalon volt. Megérkeztünk. Hello, Toby. Come on, Toby. We have some work for you to do. Let us go to Neki, Kew hogy Gardens. van egy kis munkánk számára. Menjünk vissza a kertbe. Betölt még már ma, vagy csak pörög. De nem tudjuk összekapcsolni, úgyhogy akkor fölösleges nézzük is. Na, végre betöltött. Let us take Toby to the laboratory. He will pick up the scent of this mysterious substance. Vigyük a laborba. Search, Toby. Search. Na, kövessük a szagot. Jó, lassan menjünk, mert még elfárad a kis kutya. Úgyhogy... szépen követjük, mert jó a szaglása a kis kutyának.
Na, hova jutunk? Na, valamit el van ásva. Congratulations, Toby. Now let us see what you have found. Nézzük, mit találtunk. This is the bottle that was used in the laboratory. It was Ezt buried az here. üveget használták a laboratóriumban. There is still some liquid remaining in the bottle, with gold flakes. A tiny caterpillar. Not surprising to see one in a garden, but at the bottom of a bottle. Láttunk benne egy kicsi hernyót, meg ugye az arany darabokat. Na nézzük, mi a feladat. Azt mondja, találjuk meg, ki ölte meg a Dant. Akkor szerezünk több információt. Ilyenek a növényekről kell. Beszélgessünk ott csak a csávóba. Hogy a I hajózása. perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships, that is all. Szereti Are you a quite sure? hajókat, de You do not ennyi. seem to be so interested in plants. It's difficult, that's all. Nem érdeklődik My future a is here. növények There's never iránt. been about anything else. Na nézzük. Van egy... Hát nem, a szobor darab az nem jött be. I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships, that is all. Are you quite sure? You do not seem to be so interested in plants. It's difficult, that's all. My future is here. There's never been about Mondja, hogy anything itt a else. jövője, ugye? Nem tud más csinálni. Hát a jelek se jöttek be, úgyhogy akkor... I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Are you... It's difficult, that's all. My future is here. There's never been about anything else. Na. Kulcsok se jönnek be, akkor már csak I perceive that you are a passionate about the másik Royal Navy. szimbólum lesz. It's difficult, that's all. My future is here. There's never been about anything else. Ez se, akkor már csak a márkás cserék lesz. It's difficult, that's all. My future is here. There's never been about anything else. Hát akkor én nem értem. It's difficult, that's all. My future is here. There's never been about anything else. And yet I know that the Royal Naval College rejected your application. truly Elutasította are as clever as they say. jelentkezését. Yes, that's correct. And in fact, my father was strongly against the idea. He did his best to ruin my plans, although I almost did succeed. But my Jobban dreams were tudta az shattered, ő Mr. Holmes. terveit, mint saját maga. Thank ugye? you, young man. We shall see you again soon. Beszéljünk a nővel.
van, hanem a másik oldalon. Kew Gardens is such an exciting place. Wouldn't you agree? Poor Mr. Nem akar velünk beszélni. A ventilation system. A water tank. Egy víztározó. A ventilation. Hát akkor nem tudom. Analizálni kéne ezt a lötyit. Hát akkor analizáljuk. A saját eszközökkel. Let us Nézzük. determine just what we have found here. Let us pour liquid from the bottle into a test tube to perform an analysis. A colorless, water-based liquid. Valami szintelen. Quite a strong floral aroma. Elég erős. Holmes? What are you doing? It has a bitter taste. What if it's poisonous? Did you ever see poison stored in enormous jars like that? Anyway, there is a doctor nearby. So, what do you think it Beleittunk, is? ugye, It is és some kind mondja, of organic compound. Let us Watson, mi vaporize van, the hogyha liquid and see what mérgezett, happens. és akkor ugye mondtuk, hogy hát van egy doktor a közelbe. Small colorless crystals. Colorless, tiny crystals that are soluble in Szintelen water, with a kristályok, ugye. floral smell and a bitter taste. Watson, could you pass me that small bottle, please? Of course. Here you are. Holmes, do you know what it is? Wagner's reagent. There was a label on the bottle that you passed to me. No, Holmes, I meant the bottle that we found. Let me add the reagent and see if there is any sediment, and then I shall tell you. Na, adjunk hozzá ebből a reagensből. Red sediment, just as I suspected. Úgy, ahogy This liquid is of gondoltam. organic origin. It contains Ez some egy, alkaloid. Most likely it is unstable, and that is why there is a quantity of gold dust to prevent contamination. Természetes This mixture összetevő, is ugye? probably a fertilizer. Someone Ez was egy, carrying out unusual experiments in the garden's laboratory. Ez egy fertőtlenítő talajhoz, gondolom. Na, akkor mi a feladat?
Hát menjünk vissza a kerthez. Aztán kérdezzük meg a csávót is, hogy mi a szitu. Szóval valami talajfertőtlenítőszerűséget találtunk, vagy növények számára hasznos szert, de ugye természetes összetevőkből áll, úgyhogy nem ez a méreg. There is a bust of Montague Dunn in the nursery. A bust? Oh, that old thing. Further proof of that outrageous ego of his. But why in that room in particular? Oh, I don't know. It has always been there. Mindig ott volt, ugye, az a növény. It is strange, because I Furcsa, recovered a fragment of the hogy, bust inside találtunk the egy colonial darabot a collection room. mellszoborról, ugye. Really? Oh, well, so I am mistaken. It ought to have been removed during the cleanup. This room is so small. Do you know who moved it? I have no idea. Emlékszik Surely rá, Mr. hogy Dunn ki requested it. Do you have any more questions like this? mozdította el. Because fragments of rock are not my responsibility. Evidently. Darabok és ugye a kövek nem az ő reszortja, ugye. Mr. Hamish, was someone from your family connected with Kew Gardens? Family? No. I'm the only one with a passion for botany. Ő az egyetlen, aki a botanika iránt érdeklődik. Hát itt volt egy fénykép az apjával. Ez a I helyes, do jó. not think so. This photograph of you and your father at Kew Gardens suggests the opposite. But you have no right to. Do tell us Nincs more igazuk, about ugye your father. mondja. He was, Mondja. indeed, the greatest botanist of his time in the British Empire. He worked Ő together volt with a Montague Dunn until the end of his life. He botanikus. brought me in at the age of 12. Did he get on Együtt well with Mr. dolgozott az Dunn? előző No, I igazgatóval. couldn't say that. They expanded Kew Gardens together, that was all. And it was all my father's work. For Dunn always Az ő lived the apja high munkája life. volt az So egész. Mr. Dunn was not helping your father. Nem segítette Oh, yes, he az ő provided the apjának, financial ugye. support. And as far as he was concerned, that fulfilled his role. But the worst of it was, he declared himself as the master of Kew Gardens. Fame meant nothing to my father, Kísértette magának so a it was easy for mesteri Mr. Dunn to take all the credit. megszólítást, vagy a mesteri Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. megszólításhoz címet volt igazgató. És akkor most na, itt még nem voltunk. Ez az igazgató asztala. Newspapers discussing Kew Gardens. Ez egy újságcikk, ugye a botanikai kertről. Egy levél. Kedves Margaret, követtem az utolsó beszélgetésünket, vagy a következő, mindegy, a beszélgetésünk után
Többé nincs szükség az én támogatásomra. Önálló lábon tud állni ebben a világban, ahogy mondta. Visszaadom a szabadságát, és semmi rosszat nem kívánok. Érdekes. Szóval elküldte a csajt. Van itt pezsgő. Champagne. Montague Dunn had good taste. Jó ízlése volt. French wine. A remarkable vintage. Francia bor. Itt egy szív. És mit kell csinálni? Aha. Rájöttem. Kettőt balra, kettőt jobbra. Kettőt balra. Hát ez nem jött össze. Kettőt balra. Kettőt jobbra. Egy, kettő, akkor legyen 3 balra. Hogy 2 jobbra. 4. Három. 4. Hát nem jött össze, kezdhetem előről. 1, 2, 1, 2, 3. Három. Egy, kettő, három, 4. 5. Egy, kettő, három, 4, 5. Királyság, kinyitottuk. Na, mik vannak itt? Levél. Kedves barátom. Engedd meg, hogy a csalódottságomat köszönjem az utolsó leveled miatt. Fizettem azért, hogy megvédj. A mi feladatunk, hogy
az isteni szindikátus, aki nem jól beszél. ...1989. június 14-én emlékezz az ügyre. Tisztelet teljesen kérlek. Találkozunk, vagy utóira találkozunk kedden, ahogy minden kedden. Nem tudom, valakivel levelezett. Milyen levél ez megint? Utoljára kérjük Önt. Hogy küldje vissza a nővérünket. Nem magához tartozik. Engedélynek hívja. Elrejtőzik a hazugságai mögé. Jelentettük az újságnak 1889. június 14-én, amit tett. Nem hagyjuk el a családtagjainkat. Bíztunk magába. Még egy I levél. suggest that we don't tell Miss Margaret White about this document. Vannak itt képek is. A photograph of Montague Dunn and Reynold Hamish. Más nincs. Nézzük, milyen nyomok vannak. Az új igazgató. Akkor nézzük a további nyomokat. A csaj az biológiát tanult a londoni egyetemen. Élvezte a munkáját, tehetséges volt, és az egzotikus növényei a specialitásai. Hát ez akkor nem. Hát akkor ez se. Ugye itt a csávónak a lehetőségei, na most akkor még egyszer.
egyelőre. Nem tudjuk, hogy mi a helyzet. Na most az archívumba kéne keresni. Akkor vissza megint. Hozzá az újságok között. Na, megérkeztünk. Keressünk az újságok között. 1889 itt is van. Ugye a tárgy az az, hogy egy magán szervezés. Vagyis a tény az az, hogy ez egy magán szervezettségű intézet, ugye? Hogy megvédje a környezetet, politikai behatásoktól, vagy olyan ilyesmi. Here it is. And here is the Divine Syndicate's address. Perfect. It is time to find out what they have against Montague Dunn. Most elmegyünk oda, gondolom én. Megkérdezzük, hogy mit csinált a volt igazgató. Na. This place is beautiful, Holmes. Na, Its atmosphere is remarkably soothing. Let us find someone who could help us. Találjunk valakit, aki segíthet nekünk. Mondjuk egész jól néz ki a hely tényleg. Na itt a guru. Majd ez megmondja, hogy mi van. Good day to you, sir. My name is Sherlock. Ja, I am exalting the sap. A while can you wait? From the trace of elements and moreover from the quality of the ambient geotropism it depends. Therefore, please, mind my gravitropism. Its balance. Do not disturb. Ne zavarjuk, Disturbed ugye? is most definitely the word. There. Completed is the symbiosis. Welcomed you are. To Na, introduce most már myself, I shall. befejezte I a am the Green Grand meditációt, Mystic. vagy mit csinál? The Green Grand Mystic himself. A zöld, This nagy is zöld me. misztikum. Ő Who a am I nagy speaking to? zöld misztikum. We are two gentlemen who are extremely interested in the vegetation philosophy that is advocated by this establishment. Listening to you, I am. Na, profilozzuk le. Van egy tetoválása. Hát kémiai cucctól megsérült a keze. We visited Kew Gardens, and we found your symbols on their flower pots. Coincidence, Megtaláltuk I am a thinking. They would scavenge our refuse. It would not surprise me. It was merely an observation. ugye a szimbólumát a
a másik kertbe. We should like to take a look around, to Körül immerse szeretnék ourselves in the nézni. wisdom that emanates from here. It is a school of anastomosis, the divine scholastic syndicate for vegetation veneration and meditation. You may say, the divine syndicate. Glory to the eukaryotic. Only true devotees, those whose hearts are ready to spermatophize in sharing of knowledge, are permitted to physically enter Csak our vegetable az kingdom igaz and its wisdom. And to be permitted, szívűek you must tudják. earn it. Yes. Na, készek vagyunk. Green Grand Mystic, we are ready to become devotees and gain access to your temple. What is the name of Készek. our Lord, our God King? Our God King's name is Triwan, Most Green belemegyünk Grand a Mystic. játékba, hogy beengedjen a Hola. templomába. Good, I like you. Here is the holy key to the wisdom place. Holy donation, can you make one Te of az those? isteni kulcsa. Thank you so much. I pray you to taste our fertilizer substance. From the burdens of life it helps to free. But of course. Raw sap, it is called. It is near the entrance. Valami Well, we will fertőtlenítem. leave you to your meditation. És akkor A fragment of a flower pot. na, Fragments of a flower pot. It fell down here. itt dobták le a The Kew Gardens symbol. na, ez meg a másik kertnek a virágcserepe. Na, használjuk a kulcsot, amit kaptunk. That should be the raw sap that the Green Grand Mystic spoke of. Szerintem ők kicsit drogoznak. It is rather delicious and of an excellent quality. My word, Holmes. Their sap is like a form of cocaine. Az igen. Megkóstolta a Sherlock a drogot. Osmosis and photosynthesis. This must be Triwan, the Divine Syndicate's god. This door is locked, but I can try to open it. Kinyitjuk ezt is, mert nagyon belejöttünk, hogy zárakat törjünk fel.
Na. Így lesz jó. Az sikerült is. These instruments are used for smoking opium. Itt el lehet szívni az ópiumot. Na. A vast amount of opium. Megint ópium. This substance is an alkaloid, the same as in the bottle we found in the bushes at Kew Gardens. Ugyanez az hát ezt a cuccot találtuk meg a kertbe. This cabinet is full of chemicals. They are the same as the ones we found in the laboratory at Kew Gardens. Itt még vannak. Caterpillars. They are raised as food for certain plants. Let's take them. Ezek a hernyók, ugye, elvittük őket. A tropical plant. Nothing of interest. A tropical plant. Nothing of interest. Egy trópusi növény sem érdekes. A tropical plant. A tropical plant. Meg egy trópusi növény. A tropical plant. Nothing of interest. A tropical plant. Nothing of interest. Semmi érdekes. These three plants are identical to the ones shown at the exhibition. I shall take Ezek them. voltak a kiállításon, ez a 3 növény. Visszük is. Csukjuk vissza őket. Mondjuk úgy is tudják, hogy elvisszük. Na, nézzük. Kiket áll, mit tervez ez a másik.
Ez nem. Ez se. Na. Nézzük ezeket a motivációkat. Valami kísérletet kell végrehajtsunk. Perfect, Watson. We can begin our experiment. Most itt kell megcsinálni, vagy... That would... Akkor a Sherlock otthonába kell megcsinálni. Kísérletet. Menjünk vissza Sherlock otthonába. Na, hajtsuk végre a kísérletet. I imagine that one of these plants would be capable of releasing a toxic vapor. I need to find out exactly Ki how kell it could be done. találjuk, I shall begin melyik now. növény Watson, bocsát if ki. you are at all optimistic to mérgező. have dinner this evening, then I'd recommend that you put on the gas mask. I find the behavior of predators utterly fascinating. How interesting. Ja, What a strong and effective defensive mechanism. ez védelmező mechanizmus, akkor ez lesz az. Amit megeszi az összes. This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. Mi nem tudom ide tenni. Hát... I find the This plant De... De lezabálja onnét. Onnét How is interesting. lezabálja. What a strong and effective defensive mechanism. This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid.
It appears to open after being soaked with alkaloid. Na. Akkor... Aha. It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. I am interested in what might occur if the prickly plant should shoot at it. Cseréljük meg. Hogy? This plant seems to have had no reaction from the caterpillars. This plant seems to have had no reaction from the caterpillars. This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. Toxic gas with spores. Extraordinary. Meg is van. Mérges gázt bocsát The ki, plants would hogyha... be capable of killing only if they were directly next to the victim and stimulated at precisely the right moment. Let us take our caterpillars to the Colonial Collection Room. We may see things more clearly there. It is too early, Watson. Our suspects will be there. Let us investigate Kew Gardens one more time and ask some questions. Menjünk vissza akkor a kertbe. És kérdezzünk egy kicsivel többet. Hogyha ugye megfelelően vannak elhelyezve ezek a növények, akkor ugye időzíteni lehet a támadást. Na, odaérünk ma még, nem? Ugye kiderül. Fú, mennyit tölt. Fú, mennyi feladatunk van itt. Kérdezzük a csávót először. Can you tell me if you saw Mr. Montague Dunn on the day of his death? Yes, A of halála course. napja előtt I met him, and we went to see Albert, his son, at around találkozott 9:30. vele He appeared quite calm. 9:30. What were you doing on the morning of the Kérdezzük, hogy accident? mit csinált. After paying reggel. multiple visits to Albert, I had a little talk with Miss White. Then I returned to my Volt egy desk kis to complete some paperwork. beszélgetése a csajjal. Suddenly I observed that Mr. Dunn was not feeling well, so I ran immediately to fetch Albert. I clearly remember that it was around 10:30. Tisztán for I was late emlékszik, that hogy morning. 10:30 volt. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Most megkérdezzük a csávót. Your father's death does seem highly suspicious. What were your movements here on that day?
Mit Suspicious. csinált aznap, Well, I ugye? was working in the seed house, taking care of A something magházba or dolgozott. Pontus or... No, wait. Ah, these Latin names. And I spend so many hours trying to memorize them. Did you see Próbáltam your father that day? tanulni ezeket a Yes, latin he neveket, came de here with Mr. Hamish for his weekly visit. There was nothing unusual about that. csávó jött And ide. then? Nothing. They stepped out to the backyard. It was perhaps 20 minutes before 10 o'clock. Then about 10 minutes later, I saw my father heading for the dry tropics room while Mr. Hamish 9:45 returned mond. here. 10 perccel később már. And Mr. Hamish and Miss White, what were they both doing that morning? Kérdezzük a Mr. Hamish csajról. visited me a couple of times. I also Sokszor saw him returning from meglátogatta a talking with Miss csávó, White, ugye? and that was at 10 minutes past 10. But then he ran back here 10 to me után to 10-zel. tell me that my father was feeling unwell. We hurried across to the water lily room, and I found my father lying dead on the floor. Oh my God. Thank you, young man. We shall see you again soon. Na, akkor most a csajjal beszélünk. Azt mondja, a csaj meg, mit van a keltetőnél. Vagy itt volt. Na, beszéljünk csak vele. Can you tell me what Mr. Dunn was doing upon the day of his death? Halál napján kérdezzük, But there is hogy nothing very special to say. nem volt I was in the semmi laboratory when I speciális. saw Mr. Dunn heading A towards me. laboratóriumban Tuesday is volt, the day of his weekly visit. It was supposed to be at 9, but volt. he was 10 minutes late, as usual. 9 then? óra, de Well, 10-zel He később. came in to say good Vagy morning. késett 10 And I saw percet, him spend 2 or 3 minutes by the plants outside the laboratory. 2-3 After that, he ran out in the percet direction of the nursery, where töltött. Mr. Hamish was working. He was always in a rush during the inspection, you see. I would pity anyone who stood in his way. Mikor halt meg, And that was the szerintem? last time you saw him. Akkor Yes. látta utoljára, I ugye? stayed in the laboratory until 20 minutes to 11, when I heard the cries of Albert and Mr. Hamish from the large glass house. 10:40-ig a I joined laboratóriumban them as soon volt. as I could, for I knew that something must be very wrong. What exactly were you doing in the laboratory? Mit csinál a I was recording an laboratóriumban, ugye? experiment for my thesis. I only stopped my work once when Mr. Kutatásait Hamish visited me végezte. briefly around 10 o'clock. 10 órakor. You say you were recording an experiment when the tragedy occurred. Felvette Might a I listen to the roll? beszélgetését. Certainly, please do. You will find it in the laboratory. It is number 320. 320-as. Thank you, miss. Everyone has gone, Holmes. The way is clear. Belélegezte a cuccot. Nem ez volt, ez volt az első, második. Valami történt.
When Montague Dunn was standing close by the plants, the caterpillars were released and caused the deadly spores to activate. Panicking, and likely Itt a already half szellőzőből valami asphyxiated, leesett, Montague meg Dunn started back ütötte a... and knocked over the bust. He rushed to the door, but it was locked. He had to force it open with his shoulder. We already know the outcome. Montague Dunn collapsed and died not far from the pool. Well, it is time to perform our experiment on the ventilation system. Most megyünk a szellőztető rendszerhez. The caterpillars could only fall from the ventilation duct. Ja, hogy igen, Our így caterpillars are in voltak a... place. I'll activate the ventilation system so that they fall down. Watson, stay here and observe. All right, Holmes. A szellőző rendszerben voltak, elrejtve, hogy a hernyók, és na, Before starting the engine, I need to enable the power supply. Before starting the engine, I need to enable the power supply. The power is on. The engine has started. na most beindítottuk. The ventilation system is working. Na most működik. From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. Tudjuk nézni az ablakon, hogy mi történik. Excellent. This ventilation fan is working. Let us see if I can activate the other one. Nézzük, mi történik, hogyha aktiválom a többit, ugye? Perfect. Now I just need to find Watson to check the result. Meg kell találjam Watsont, hogy ellenőrizzük az It eredményt. works perfectly, Holmes. Bravo. Now, if you could just help me to get rid of these caterpillars. Perfect. Now we know how the murder of Montague Dunn was carried out, by activating both Albert's and Mr. Hamish's fans. But only from Mr. Hamish's workplace would it be possible to see when Montague Dunn entered the Colonial Collection Room. De hogy csak egy helyről lehetett látni, hogy a régi igazgató belépett ide. Nézzük, mik vannak még itt.
magas pontosság. Nézzük. Kell még összepárosítani valamit. Akkor nem. Akkor hiányzik pár nyom. Biztos van itt még valami. Vagy nincs. Olvassuk meg még egyszer. And it seems clear from these multiple experiments that plants to respond to their environment and have a form of consciousness. Margaret White, February 1895. Report number 245. Study report. I don't hear anything. Martin Hamish's perception of plant. De nem ez kell nekünk. Notion of communication in the plant world. A study. Here it is. Ez kell nekünk a 320-as. These plants, classified as shrubs or grasses, have adapted to their arid environment due to a system of underground roots. This recording seems very long. It is unnecessary to listen to all of it. Miss White was in the laboratory, as she told us. Hát elvileg a laborban volt, ahogy mondta, elvileg. Cylinder records. Miss White's locker. Valamit biztos, hogy kihagytunk itt, mert Apparently. These jewels.
Such masks are generally worn when dealing with toxic chemicals. Hát... Specialist articles on specialist a picture of Miss White and Albert in front of the University of London. Na, And they seem to get Albert és a csaj az egyetem előtt. Miss White's locker. És levél. Ez is megvan. Az is megvan. Még valami hiányzik. Na nézzük. Hát, menjünk ide ebbe a kertbe. Kérdezzük meg őket is. Na beszéljünk ezzel guruval, hogy hello, mi? Do you have friends at Kew Gardens? Kérdezzük, hogy vannak-e barátai a másik kertben. Nevertheless, we have seen Kew Gardens flower pots in your yard. Láttuk How could a they happen to be there? cserepeket a... What? Our sacred place you permitted yourself to search? Sacrilege. No, really now. There was a theft of plants at Kew Gardens a matter of days ago. And we believe the Pár pots we napja found here volt may be egy connected with tolvaj, it. ugye Please ellopta a tell us, növényeket. were you involved? No. Those plants were ours. They had stolen them Azok from a us.
A How so? növények a Their miénk director, voltak, Dump, ugye, I és believe. Done. tőlünk lopták Yes, el, that's what ugye. I said. He borrowed from us 3 of our sisters for the exhibition at his greenfly-infested gardens. But he never gave them back to us. Hogy 3-at kölcsönkért, de sose adta vissza, ugye. I see. So, if you stole those rare plants from them, then it means... Ah, I get it. Bravo, Holmes. I think the case is solved. No, Tudjunk, az we did ügy not meg van steal. oldva. We saved. Well, as a matter of fact, we were unable Nem to find loptuk our el, food plots. megmentettük. I beg your pardon. And yet you took all of the exotic plants from the stand. They had disappeared. It was the least we could do. They stole our sisters, and so we stole theirs. Mi lopunk tőlük, és Well, akkor we will leave you to your meditation. ők meglopnak tőlük. Mindegy, szóval ilyen mindenki lopott mindenkitől. Oké. Ez is megvan. Na, és akkor nézzük meg, hogy ki ölte meg a csávót. Most a döntéseket akkor itt meg kell hozzuk. Na. Nem tudom. Jó, mindegy. Albert szerencséje ugye a kutatásban, vagy Albertnek a tanulmányai. Nem egy könnyű, vagy nem egy jó botanikus, de megtanulta a növények hogyan engedik el a halálos spóráit. Vagy van biológiai tudása a halálos növényekről. Hát akkor ez nem, akkor ez. Már rögtön piros, akkor már rossz döntést hoztunk. A szekta mindent ellopott, vagy részlopás történt. Az a szekta ellopta az összes növényt a kiállításról, a halálos fűszerrel együtt. És ezt tudták használni arra, hogy megöljék a volt igazgatót, vagy a szekta ellopta az összes halálos növényt a kiállításról. Ezt hagyjuk későbbre, nézzük a következőt. A csajnak a tudása, vagy a tapasztalata, vagy a tudása. Neki is volt biológiai tudása. Hát akkor nem volt. Oké. Akkor
tudott a gyengeségéről. Hát... legyen ez. Akkor az nem jó. Hopp, valamit lesz. Le kell tartóztatni Martin Hamist, vagy akkor meg ez nem jó. Még mindig őt tartóztatjuk le, igen. Miért csak Hamist kell letartóztatni? Nem értem ennek a... Let's go to Scotland Yard. Menjünk akkor a rendőrösre. Nézzük, vannak-e a chaten? Senki, jó, oké. Akkor vissza. This what? A membership card for the... Locked. Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the murder of Montague Dunn. Aha! I knew it. I'll send the lads around to arrest him. Very good. I shall wait to hear from you. Most behívatjuk, hogy kihallgassuk. Na, töltsél már be, haver, hát nem igaz. Vagy nincs meg az összes nyom, és ezért csak őt tudjuk letartóztatni, vagy nem tudom.
Inspector, I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. Na. Ó, nagy üvegházban van. Ó, Holmes, hát my nem God. ő volt egy... Yes, we found him like that. Our messing around with the ventilation system didn't go unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine it. Meg kéne vizsgáljuk a testet. Hol a test? Ja, itt van, de gyorsan lehozhatok. Menj arrébb, Watson. Na. The mark around the neck is very visible. He died instantly. Azonnal meghalt, ugye? Itt egy levél. Az élet olyan volt, mint a pokolban. Nem tudja megbocsátani magának, hogy vért tapad a kezéhez. Hát... Az nem igaz. És miért nem fénylik be, az előbb még Holmes, befénybe. his left shoe is unique. Az This anomaly is often egyedi, a vagy characteristic. hát egyedi A a club bal foot. Bravo, szikője. Watson. That is the key element of this case. Hát... Várjunk csak. Egyedül dolgozott. Hoppá. Beszélni kell a felügyelővel. Na. Something about this rings very oddly. Why do you say that, Mr. Holmes? Why? Because of Mr. Hamish's club foot. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection Room by the murderer. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible. Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his gait. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes. I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack the Ripper case. Precisely. The map at the entrance of Kew Gardens should help us with our timeline.
Let us analyze the facts and statements so that we may recreate the events of that morning. Na, azt mondja, hogy fél 10-kor azt írja a Hamish és a Dan, vagyis az előző igazgató találkozott Alberttel. Fél 10. Egy. Jó. Akkor körülbelül 20 perc. Tíz előtt. Hamish és Dan mentek az udvarra. Ahogy mentek az udvarra, aztán 10 perccel ezután azt ajánlotta, hogy menjenek be a száraz trópusi szobába. Egy. És ő meg visszament a magházba. 10 órakor volt megbeszélése a csajjal, a Hamishnek. Itt írja, igen. Ö, 10:50-ig a csaj a laborban volt. Várjunk csak. Még egyszer. A csaj a laborban volt, állítása szerint 10:40-ig. Amikor meglátta a Hamist és az Albertet a vízi liliom zöld házban, és csatlakozott hozzájuk, vagyis jó. Hamish odafutott Alberthez. Melyik Hamish? Körülbelül 10:30-kor. It is 30. Oké. Albert a magházban
10 perccel. Albert a magházban volt. Látta, hogy Hamish visszatér, hogy meglátogassa a csajt. A 10 óra 20 körül. És akkor mikor mérgezték meg? Egy. Tíz órakor mi volt? Akkor a laboratóriumban 10:30-ig próbáljuk meg így. Megint van valami. Játsszuk róla. Martin.
10:40-kor. De csak nem jó. Na, mit tudom én. Itt mérgezték meg azt se. Nem igaz. Na. A csaj a laborban volt 10:40-ig. Nem is. Oké. 10 órakor. Beszélgetett a csajjal addig. Oké, királyság. Beszélgetett. A csaj állítása szerint tíz 20-tól, vagy mi ez? 40-ig. Tíz 40-ig ott volt a laborba. Az eleje az biztos, hogy jó, akkor valamit itt. Nézzük újra. És a gázd nem stimmel. Jó. Megint nem jó. A csaj azt mondja, hogy Albert a magházban volt,
Látta, hogy Hamish visszatér a csajhoz. Megint nem jó. Csaj a laborban volt. Na, hoppá. Ó, hogy... Próbáljuk meg így. Itt halt meg körülbelül. Próbáljuk meg, még egyszer. Na, így a jó. Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. He forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful. Albert also has 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room, which is quite enough time. Miss White was last seen at 10 o'clock, which means that she had approximately 20 minutes to lock the door. More than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. Na. Volt ideje, az biztos.
Hát csávónak is volt ideje, mert ugye neki nem volt baja a lábával. Hát akkor... Hát de nem a... Szerintem a csaja gyilkos. Nem hiszem, hogy megöli a saját apját. Hát... Nem érdekelt, akkor a csaj. Jaj, már hagyjad már, hogy egyedül csinálta, persze. Na, egy. A csajnak több mint 20 perce volt, hogy véghez vigye. Akkor ez már nem jó, úgyhogy akkor ezt vissza. Na, a csaj meg a faszi összedolgoztak, szerintem. Jó volt az indok. Az. Flörtölt a csávóval. Hát ez jó lesz. A csaj volt a hibás, az biztos. Volt 20 perce, bőven sok idő, hogy bezárja az ajtót, és ugye a Hemis ugye az azért nem tudta megtenni, mert az ő lábával ugye sokkal lassabban tudott haladni. Mert ugye felfedeztük, hogy dongalába volt. How can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it. Mondja Sherlock a Watsonnak, hogy használd az agyadat, és hát biztos, hogy itt lesz a csaj. Erase all traces of her implication. After the suicide of her accomplice, there is one final trace remaining: the deadly plants of the Divine Syndicate. She will be there. Very good. Shall we go? Just one moment. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her. Quietly. Na, először Whatever are you bekerítjük. Nothing spectacular. The impulses of women have always been a mystery to me. But she is a bold one, and so we must be cautious. All right. You can count on me, Holmes. Számíthatunk Watsonra, ugye? Mondta, hogy segíteni fog. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Nem tűnik Well, I was meglepetnek. expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still Számítottam erre, unclear, ugye? who planned the murder? Was it you? Ki You were wrong, Mr. Holmes. It was terveltek egy Martin gyilkosat? Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can Nincs fool me. messze az You igazság. don't care what ugye? I think. I am not blaming you, Miss White. You are a young and brilliant woman, trapped in a dull Fiatal and és hostile world. csodálatos nő, Life has never been easy. Men, in particular. csapdába esett a... You. It is hopeless. Indeed.
Well, it may be true that I cannot yet change the world, but I can spare your life. Hát, My life. There is nothing tudja left to say. I menteni have az lost életét, ugye everything. Do nem you tudja hear me? megváltoztatni Everything. az életét, de ugye meg tudja And menteni, ugye you were just like all the others. You olyan, would mint a abuse and take többiek, advantage of mondja a a vulnerable csaj. woman. I hardly think so. Now just listen to me. I've tried so hard, Próbálta keményen, but de I have hát had enough. Miss White, no! mit akar? Meg akar mérgezni minket. Na most, I beg you not to do this, Miss White. ne tegye, Don't come könyörgöm, any ne closer. tegye meg. Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Még egy lépés, ne próbáljon megállítani. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No. Nem akar It's too meghalni. late. Túl késő. Ó, pedig nyomtam. Nem így akartam befejezni. Tragic, Nem Holmes. lehet valahogy Are you így. able to do anything? I'm afraid not. The poison has been fulgurating. Her heart stopped instantly, poor child. Megállította a szívét azonnal. Újra a végét. Eddig mindig sikerült megoldanunk. A halál az egy könnyű kiút, ugye? Vagy akkor nem bűnhődik, nem csukják le, stb. Betöltöd még ma? Most. Na, ez volt ez. Jó, oké. Órák kérdés is betölt. Jó. Most akkor a Watsonnal gyorsan el kell kapni. Jó, ez volt. Lényegtelen. Az a lényeg, hogy a Watsonnak Mr. You What? not so You- it you You- I am you in jó van már. Sok a duma. I beg you not to do this, Miss White. Könyörgöm, ne tegye Don't come any meg. closer. Ne jöjjön közelebb, ugye? Persze Please közelebb remain legyünk. calm. We can help you. Not Nyugodjon one step meg, further. ugye Don't try to stop me. segíthetünk. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No. It's too late. Nem akar meghalni, túl késő már. Hoppá, most gyorsabbak voltunk. Well done, Watson. She was Szép not faking. munka. Miss White, you have no right to take your own life. Nem Dr. helyes, Watson? hogy el akarta venni a You just saved az me. életét. Or worse. Ó, na most akkor szerelmes lesz a Watsonba, hogy megmentette? Na jó van. Megtaláltuk minden nyomot, úgyhogy akkor ez az ügy ennyi. Elfogadjuk. Nézzük, hogy döntöttek a többiek. Hasonlóan. De ugye ők ugye nem mentették meg. Hát minden életért kár. Na nézzük, mi a következő küldetés.
Where are you going, Holmes? Have you been Kérdezi, hogy invited hova somewhere? megyünk. We Valaki have been meg- invited, Watson, Valaki We have. meghívta, Where to? minket to the hívtak Baker meg, Street ugye? Irregulars' annual dinner. They A sent us an vacsorára. invitation. It is on the table. Ott van A az dinner? asztalon a... How could those street urchins afford anything like that? I can't understand your Sorry, interest in them, Matthew. Holmes. They're dirty. They wouldn't hesitate to steal your wallet. They... Watson, you should be excited. It is a secret dinner. Its Titkos location vacsora, ugye? changes every year. Read the Minden menu. évben Sounds változik a helye. mouth-watering. All right. We, the secret police of Baker Street, invite you, Sherlock Holmes, and Dr. Watson to our annual dinner. Menu, Meghívnak egy... entree, frozen rat head salad. Is this a joke? Not A at all. menü Pray egy continue. Main course, fagyasztott... Sal's udder in Danny hát a- Nutcracker's way. Ah, sounds disgusting, Holmes. Hedgehog goulash. Street turnips in homemade juice. And it goes on. I Szóval- can hear them on the stairs now. Oh, we can't go there. We can't eat that. Watson, you'll hurt the feelings of those poor children. We have to go. Fagyasztott It is fine, patkány, Mrs. Hudson. és... Mr. Holmes! Ugye mondom, Wiggins, Dr. Watson is getting ready. He will be delighted to join us. You don't look well, my young man. Is there something wrong? a Don't tell me the főmenü dinner meg... is cancelled. Mr. Holmes is my brother Leighton. He's in a prison cell. They say he's sündisznó killed 2 men. You have to gulyás. help us, Mr. Holmes, because I know he didn't do it. Where is he now? From what I've heard, they took him to the yard, and they gave him a good beating already. You know what they're like. Elvittek They'll a... hang him. They won't look any further. Holmes, we have to help him. And forget about the dinner? Wiggins, I'll take the case. You're Elvállalja fantastic, az Mr. ügyet, Holmes. ugye I'll be waiting for you at the crime valamelyiket scene. közülük ugye You'll be there, right? elvitték az It's ősre. on Half Moon Street in Whitechapel. Very well. Most mi a feladat? Először elmegyünk a... Valakit megöltek, ugye? Na, itt van egy ilyen növényünk is. Hát, először hova menjünk? Hát először nézzük meg a gyilkosság helyszínét, aztán menjünk az őrsre. Ugye a saját, most lehet látni, hogy a saját történetét olvassa. Lehetett látni. Crimes and Punishments. Ugye azzal játszunk, a saját történetét olvassa a töltőképernyőbe. Raffinált. Na, és akkor... Nem erre. Akkor erre. Itt a tethely. Please, gentlemen, leave the scene now. Oh, Mr. Holmes, is that you? Mondta, hogy hagyjuk el a helyszínt, ugye, és akkor... Constable Marrow. I was here with Inspector Aberline during the Ripper case, Mr. Holmes, back in '88. But then this is nothing like that case. With this one, we've got the murderer, the weapon, and the statements, which speak for themselves. Of course, ugye Mara. elkapták But a you know that appearances can gyilkost a sometimes be tárgyal együtt, deceiving. ugye a gyilkos tárgy együtt, de ugye... You spoke of statements. You have witnesses? Well, I Vannak was there, áldozatok? so I gave my own Ugye statement. kérdezzük tőle. And then there were 2 other witnesses ő who said they véleménye. saw the killer Chapman. Mr. Turner, a gentleman who lives in that flat over there. And Polly Powell,
a flower seller who was over at the far side of the street. Az áldozatok. Who were the victims? The two men here, both shot. The stat fellow was Brian Vercotti, a well-known ruffian. The other, Kenneth Butler, a jeweller by trade. Egyik egy ékszer kereskedő. So, Constable Marrow, I should be delighted to hear your testimony. I was standing at the north side of Half Moon Street. That was the side that you came from. But you would have been unable to observe this part of the street, where we are standing now. That is correct. But I saw the two victims slowly enter Half Moon Street, and then shortly after, the fireworks started. A few minutes after that, the fellow Chapman rushed towards me and ran into Half Moon Street. Please continue. I didn't pay attention, but suddenly I heard a woman's cries and police whistles on the other side of Half Moon Street. I rushed over there and I saw the two dead bodies on the ground. When I reached Whitechapel Street, I saw Leighton Chapman. He'd been caught by two police constables. Constable Marrow, what else caught your attention while you were running through Half Moon Street? I saw nothing but rats, and I took the time to light every corner with my lamp. Kérdeztük tőle, hogy mi ösztönözte arra, hogy ide jöjjön, és akkor hát patkányokat látott, és akkor minden sarkon ugye használta a lámpáját. What were the fireworks in honor of, Constable? Well, today's Queen Victoria's birthday, Mr. Holmes. Ma van yes, ugye azért van to have a lost track of the tűzijáték, days. mert ma It is van May Victoria now, of királynő születésnapja. Did you hear the shots? Hallotta a I didn't hear lövést? any shots. Nem The hallott fireworks semmi were all over lövést. the sky. They were so loud I couldn't hear Olyan anything else. hangos volt a tűzijáték, hogy... Did you happen to look up at Mr. Turner's window when you were on Half Moon Street at that time? Yes, I saw that the window was open, but no one was there. It was dark in the room. Látta, hogy a Constable, csáva az your statements ablakból, have been of great value to me. az ablakból ugye látta, nyitva van, és akkor ugye ennyi. Vizsgáljuk meg. The bullet struck his head. This man didn't stand a chance. Fejbe lőtték, nem volt esélye se. This is an ordinary key. I wonder what kind of door it opens. Normál kulcs, kíváncsiak mit nyit. A piece of wood that has stuck between the cobblestones. Let us take a closer look. Nézzük meg közelebbről. This shard of wood is quite new. Ez darab fa, ez egész új. He tried to stop the bleeding with his hand. Death was not instant. Megállítani a vérzést a kezével. The bullet penetrated his stomach. A dreadful Gyomron wound. találta a lövés. Brian Vercotti suffered greatly. What a terrible way to die. Borzalmas. Halt meg. A tattoo from Westgate Prison. Vercotti must have done some time there. Okay. Ryan Turnerre beszéljünk. Good evening, Mr. Turner. I heard Constable Marrow reply to you as Mr. Holmes.
Are you that detective, gentlemen? I've heard of you. And well, Hallott már I know rólunk, ugye? things about this evening. Excellent. Might we hear your story? Hallhattam a történetét? Profilozzuk le a csávót. Háborús harcos, háborús veterán. Hiányzik egy gombja. Gyenge lábak. Could you tell us everything that you may have seen or heard? I was already in bed when the fireworks started. A few moments Zágyban after, volt, amikor I a clearly heard two gunshots from tűzjáték outside. elkezdődött. Please continue. I quickly got up and I grabbed the lamp from my nightstand and I rushed Felkelt towards the és window. vette a I looked lámpáját, down oda ment and I az saw two ablakhoz. bodies. And there was a man with a gun who was standing nearby. Where Két exactly? holttestet. Well, near this body. Did he notice you? I don't think so. He Nem rushed hiszem, towards volt egy Whitechapel Street harmadik without is, looking aki a around. holttestek fölött volt, és akkor kérdeztük, hogy észrevette, hogy Were the két two shots lövés. you heard consecutive? Yes, there was a very short pause between them, and they sounded different somehow. Rövid szünet It volt seemed to kettő me that the között. second shot was louder than the first. That is an interesting comment. A második lövés az hangosabb volt mint az első. Mr. Turner, did you see anyone else in the street? Látott No, valamit az I saw utcán? no one but that man, the murderer, the fellow they caught. Miután Mr. Turner, megszökött, what were your actions after you stepped up to the window? I was afraid that the man with a gun might return, so I stayed close to the window attól félt, hogy till I saw the visszatér policeman coming in the half moon from az Whitechapel. ember a fegyverrel, Then I és hogy walked out and gyorsan told them becsukta az everything I ablakot, saw. és beszélt a You have rendőrrel, helped us a hogy great deal, Mr. Turner. na, hallgassuk meg a nőt is. Mrs. Powell? What do you want? My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police with their investigation of the crime that took place this evening. Well, I've already gave my testimony, but very well. Could you tell us everything that you may have seen or heard? El tudja mondani, mit látott és I was selling hallott. my flowers as usual, and then the fireworks began in honour of Queen Victoria. Virágot I eladott, enjoyed ahogy those. szokott. But then, all Ahogy of a sudden, elkezdődött a a young tűzjáték. lad ran out of Half Moon Street and stopped just by me. He had a gun in his hand. He was like a ghost, and all covered in blood. Elfutott mellett It was egy dark, but fiatal. I could see him because of the flashes from the fireworks. And then? I screamed as loud as I could. I knew that a Úgy policeman should be on sikított, duty ahogy in the tudott. vicinity. He had no time to escape. 2 constables got him. Then another Nem constable volt came out ideje. from the very same street, and I heard him talking of a Elszökni. horrible murder. Bármi más. Did you see anyone else leaving Half Moon Street prior to or at the time of the crime? No, sir, I did not. Even with all the fireworks, I was very attentive, as I'm always on the lookout for customers. Mrs. Powell, did you hear the gunshots? I'm not sure. Nem You know, biztos, hogy what with the hallotta, ugye? fireworks? My thanks to you, Mrs. Powell. Na. It would be my pleasure to assist you with your investigation, Mr. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Na, menjünk akkor a rendőrőrsre is. Hallgassuk meg. Itt mi van?
Na nézzük. Mr. Holmes, whatever brings you here so late at night? Kérdezi, I'm miért interested jöttünk in the ilyen case of későn. young Leighton Chapman. He was arrested earlier this evening and accused of a double murder. I beg your pardon? That case is quite clear to the police. Mondja, hogy ez Or egy are there any tiszta new ügy, ugye? facts that we don't know about? Who knows, Inspector? Look, you are free to investigate, of course, Mr. Holmes. Chapman was arrested with a revolver in his possession, Chapman which you can find in tartóztatta the le. evidence room. The suspect himself is in custody. Did you find anything else on his person? A few Talán personal bármi belongings. más tenni a Nothing particular, személynél. Mr. Holmes. Thank you, Lestrade. Na, akkor menjünk, nézzük meg a bizonyíték raktárban. A cheap watch. Egy Bought with his olcsó own óra. money, no doubt. These cigarettes are filled with cheap tobacco. Nothing interesting. Olcsó cigarettával van, vagy hát a dohánya van töltve. So this is the gun that Leighton was holding when he was caught by the police. It is a Webley revolver, a reliable weapon. It seems as though the shells were not removed from the cylinder. A golyó nem lett eltávolítva, vagy hát a hüvely nem lett eltávolítva a csőből. Vagy hát a tárból. It seems as two out of the 6 shells have been fired. There were 2 shots. 2 lövés volt, ahogy az ember hallotta. Please escort this suspect for interrogation. Kihallgatjuk őt is. Good Így a evening, Mr. biztos. Chapman. Who are you? I've got nothing to say. It's Kérdezzük, all a hogy mistake. ki- Calm Nem down, mond semmit, Leighton. I have come ez here egy to help hiba. you. To Azért find jöttem, out hogy if you segítsem, truly are innocent, as your younger brother Wiggins has told me. My hogy brother. a testvére, a fiatal Then testvére that means you're... Sherlock Holmes. Wiggins. Oh, blimey. Oh. All right, Mr. Holmes. I'll tell you everything. Mindent elmond, ezt profilozzuk le a csávót. Na nézzük. Mi vágás. Az utcán nőtt fel. Ezt szerintem eddig is tudtuk. Forró fejű. Ő is volt börtönben. Meséljük Good. Tell me your account of what happened. I left my work történetét. and I hurried up to see the fireworks in Whitechapel. I was late, so I decided to cut through Half Moon Késett, Street. ugye úgy volt, I hogy saw the first sietett fireworks az light up in the sky. játékra. I bumped into a constable on a corner before entering Half Moon. Then suddenly, what with all the firework flare, I saw 2 men. They were Látok both két lying flat embert, in the middle of the street. I stopped where I was. I thought megállt, about ahol turning back to the volt. police, but as I was thinking of that, I saw a Visszakart third fordulni. person. Itt He was leaning visszakart over the body fordulni that was a furthest from me. rendőrhöz. The second I saw him, he raised his head and he stared at me. In a flash, I saw his gun, but he made a dash for it instead and he escaped through Whitechapel Street. So you might still have had time to return to the constable. I panicked. I didn't know what to Ő do. bepánikolt, ugye. Anyway, I approached the bodies just to see if they were still alive. I saw that one had blood pumping out of his stomach. He was dying. It was horrible.
Second one was already dead. He had a hole in Hogy his head. az He was holding a elsőt gun in még his hand, élve though. találta, I took it, ugye, and then I followed the third man. aki fogta a gyomrát, ugye, és hát ugye elvette a fegyverét, mert a másik már meghalt. Interesting. Pray, continue. I turned a corner, Folytassa. and I saw the man standing in the middle of the street. He seemed to be in Látott egy some sort of embert, panic. aki a And then, Mr. utca Holmes, közepén állt. something strange happened. I told the police and they laughed at what I said, but I swear to you, my words are true. I started running towards him. But then I was blinded by a flash. Valami It was so bright that elvakította. I hardly saw anything for a good dozen seconds. But I Nem kept running látott, forward. alig látott As I valamit arrived in pár Whitechapel, másodpercig. I heard a woman screaming. Aztán And then I was egy caught by the police. nő But there wasn't a trace of that man. sikított. Of course, then they found a gun and all that blood. I couldn't see the murderer escaping and all that mess. Perhaps I was still half-blinded at that moment. A thrilling Nem account, my tudott young volna man. elmenekülni, mert ugye félig megvakult a fénytől. A harmadik Layton, ember. are you able to describe the person Le whom you saw tudná írni standing azt in Half Moon az Street? embert, akit látott? Well, I wasn't able to see his face at all. It was too dark. Túl And he was too sötét far away. volt, túl messzi I volt, could see his silhouette. csak a What about körvonalát that? látta. Nothing so special. He Semmi was wearing a speciális. jacket. He was quite Kabátot average in visel. size and his weight. I see. Was there anything else that struck you at the time? No. But perhaps it's strange, but I can't remember the Egy sound of his valami footsteps as he was running away. furcsa zajt Perhaps it was because hallott. of the fireworks or the surprise of me seeing him. Miért Layton, I követte confess I am a puzzled. csávót? Why should a young lad like you take a gun from the hands of a dead man and set Miért off in vette el pursuit of a a probable halott killer? embertől a I pisztolyt? know. Egy Keep ilyen wondering fiatal that, ember, but mint at ő. the time it was like a reflex. A Egy criminal ought to be reflex arrested, volt. and he was armed. You were willing to risk your life. That was a Kockáztatta az little életét. foolish, unless Kicsit you wanted revenge. No, Mr. Holmes. I was just being brave and stupid. ugye bosszút akart-e állni, azt kérdeztük tőle, mert ugye szerintem ugyanúgy ő is börtönben volt. Igen. I'm sure that you were, but I believe that you may have recognized one of the victims, Brian Vercotti. Felismerte You knew az that gentleman well, áldozatot, did you not? a Brian Vercottit. However could you know that? You have a tudta typical ezt? tattoo of the Westgate Ugyanaz Brotherhood a on your hand. I observed exactly the same tetoválás mark van upon Mr. a Vercotti. kezén. You came to know him a from másik, your sharing a past csávónak. prison sentence. Am I correct, Mr. Chapman? Megosztották ugye a You're right, Mr. cellájukat. Holmes. Ismerte a Brian Vercottit, az biztos. Would you tell me a little about Brian Vercotti? We were convicted for a robbery. Once Egy in prison, both rablást of us joined one of these terveztek. fraternities. During that year, we tried to help each other out, you know? You were quite young then, 10 I év alatt believe. egymást Yes, Mr. segítettük. Holmes, we were. We'd only stolen a pound of meat. After Egy we were released and fontnyi when I húst saw what my loptak. little brother had become, I decided to work towards living an honest life. And Vercotti? He had a hard time. His sister had Neki died in a nehezebb Whitechapel volt. dispensary while he was in prison. A He had no family csávónak anymore. meghalt Our a paths split. He fell back into crime. kishuga. So you lost him. Yes. And for around 2 years, I heard no news of him at all. Elvesztette, és akkor 2 évvel We ezelőtt shall see you soon, young man. na. Mi a feladat? Meg kell oldani az ügyet. Van még egy személy. Na nézzük az összefüggéseket.
Két áldozat. És hülyeség. Akkor nézzük. Különböző lövések. Igen. Turnernek a nézőpontja. Sötét ablak. Akkor igen. Ez is megvan. Ez is megvan. Akkor ide még kellenek nyomok. Hát menjünk vissza a gyilkosság helyszínére. Kicsit gyanús az ügy. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Visszajöttünk. What's up with you, lad? What are you waiting for? I'm waiting for my brother to be released. Your brother? The one that you caught, beat up and Vár a imprisoned. testvérére, akit the murderer. elfogtak. He ain't killed no one, copper. Watch your mouth, lad, else you'll be Ugye joining that mondja a worthless kisrác, brother of hogy ő yours. senkit se ölt meg. És akkor... Hol a kisrác? A fairly long pole with a forked end. Ez mit keresik? Itt a kisrác. I'll do anything to save my brother, Mr. Holmes. Bármit megtesz, hogy megmentsük a I'm so glad that the murderer has been caught. testvérét. Hoppá. Szerintem nem a srác volt, aki Such a young man, and already a murderer. Le van tartóztatva. It would be my pleasure to assist you with your investigation, Mr. Holmes. A fairly long pole with a forked end.
Most azzal valamit kéne kezdeni. De mit? Na nézzük. Le kell szimulálni a lövéseket. No. Most már tudunk beszélni a csávóval. Mr. Turner, you have stated that you remained close by your window after the crime, is that correct? Oh, yes, Mr. Holmes. I stayed at my window until the policeman arrived to examine the dead Addig ott bodies. maradt a... Mi az az ablakban még a rendőr meg nem érkezett, és meg nem vizsgálta a holttesteket, de szerintem ő lejött idáig. Nem. Akkor más. Oh, yes, Mr. Holmes. I stayed at my window until the policeman arrived to examine the dead bodies. No. Ez lesz. That is very interesting, Mr. Turner. Constable Marrow stated that he did not see anyone at the window when he was running through Half Moon Street. Nem látott senkit az ablakban a rendőr, ugye? Constable Marrow and me, we might have been distracted by the whistles and shouts coming from Whitechapel. We could have missed each other somehow. You understand what I mean? Lehet, hogy it was a bit of a stressful moment, to tell you the truth, sir. Egymást. Allow me to form my own theories, Mr. Turner. Would you mind showing me the view that you had from your window? Not at all, Mr. Holmes. Please, follow me. A kilátást az ablakából, hát a sántit. Mr. Turner appears to live very modestly. Ezzünk körül. This fire is dying out. It was last tended to over an hour ago. Hát lassan kialszik a tűz. Hamu. Valamit elégetett. The papers are almost entirely burned. I am unable to see what's written here. These words are illegible. The papers were thrown into the fire just a short while ago. Valamiért bedobta azt a papírt a tűzbe. Na. Hopp. Aha. Ide illik a... Perfect match. So, ez a Mr. botja. Turner broke his stick when it became stuck between the cobblestones. He did not mention that he was so near to the victims. Nem mondta, hogy közel ott volt az áldozatoknál. The books on this shelf are in a mess. It looks as though Mr. Turner was trying to find something in a hurry here, a short while ago. Találni rövid idő alatt. A polcoknál. Mr. Turner was roused from his bed by the sound of gunshots.
Azt mondja, hogy itt volt az ágyában, amikor hallotta a lövéseket. Nézzünk az ablakon. So, that's the view Mr. Turner had when he opened the window. Ez a kilátás, amikor kinyitja az ablakot a Mr. Turner. The dead body of Kenneth Butler. Brian Vercotti's contorted corpse. Mr. Turner had a perfect view of the crime scene. He saw the bodies clearly, and Leighton Chapman standing over them. És a rendőrt is láthatta. Nézzük, ez mi? This kitchen knife is quite sharp. Elég éles ez a konyhai kés. There are pieces of shredded paper scattered over the table. This kitchen knife was used to cut the paper. A konyhakést arra használta, hogy összevágja a papírt. Sorrend. Ez az egyes. Kinyitotta. Egy, látta. Ide tette a törött dolgait, bedobta a tűz, nem. Összevágott valamit. Nem igaz. Na, fel. Nézzük előre. Felkelt. Oda ment az ablakhoz. Így. Valamit látott ott. Aztán oda tette a törött összevágta a cuccokat és bedobta a tűzbe. Szerintem mi történt? Hallott valamit. Kinyitotta az ablakot. Meglátta, hogy valami van. Kicsit gyorsítsunk rajta. Ott valamit csinált. Összevágta a papírt, feladobta a tűzbe. So Mr. Turner used a book to hide an object that he found on Kenneth Butler's body. The question is, what did he find? Mit talált ez a kérdés, ugye, hogy könyvek. I can see prints from greasy fingers upon the cover of this book. Let us take a closer look.
van, új lenyomatokat lát rajta. Moby Dick. Well now, what a find. A precious jewel, concealed inside a book. A bracelet with a unique ram's head design. A distinctive feature of ancient Grecian artifacts, probably of the Hellenistic era. Na, beszéljünk csak ezzel a csávóval. Hogy is volt ez? Mondd el még egyszer. Mr. Turner, how would it be possible for a man of advanced years, such as yourself, to rush from his bed to the window in a matter of seconds, as you have stated? Well, I'm able to move very quickly, despite my age. And when the situation requires it, Mr. Holmes. Korábban ugye, hogy tudott ilyen gyorsan oda menni az ablakhoz. Mondja, hogy hát elég gyors. Nem ez a bizonyíték. Well, I'm able to move very quickly, despite my age. And when the situation requires it, Mr. Holmes. Nézzük, szerint hát akkor... Ez se. A kulcs lesz akkor, hogy... Well, I'm able to move very quickly, despite my age. And when the situation requires it, Mr. Holmes. Az se. Akkor... Well, I'm able to move very quickly, despite my age. And when the situation requires it, Mr. Holmes. A szerződés. Az se. Akkor... Well, I'm able to move very quickly, despite my age. Mozogni. And when the situation requires it, Mr. Holmes. I highly doubt that, Mr. Turner. I observe that you suffer a severe limp due to your injured right leg. It would have taken at least 10 seconds for you to approach the window. That means you could have easily missed something or someone in Half Moon Street during that time. You're right, Mr. Holmes. I could have missed something. But it did seem to me that everything happened so quickly. Time can pull tricks on you. Minden gyorsan történt. Az egész... And what of everything else that you told us? Mr. Turner, it is vital that we have your complete and true statement. Mr. Holmes, I do assure you that the other things I said were most sincere. És legyen ez, jó? Mr. Turner, you were not sincere with me. Not then and not now. But Mr. Holmes... This, Mr. Turner, does not look like anything that a poor man might possess. It is worth more than the home that you live in. Többet ér ez az egész karperec, mint a ház, ahol él. Through the window. But you also noticed a glittering object on the ground. This precious jewel. You walked down and took the bracelet from the body of Kenneth Butler. And when you heard the whistles, you hurried away. That broke your walking stick. It caught fast between the cobbles. Constable Marrow was unable to see you in the window as you were climbing up the stairs on your way back to your flat. Upon returning home, you hid the precious jewel inside a book. Mr. Holmes, please don't send me to prison. I didn't do anything bad. I'm just a poor man. When I chanced upon the bracelet, I saw it as an opportunity to make a little money. I was desperate. I only took the bracelet, that's all I swear. You made a mistake by lying to me. But you are not a criminal, I believe that. Although I must return this bracelet to its rightful owner. Vissza kell adni a tulajdonosának. Na.
Oké. Ez megvan. Meg kell keresni, hogy ki a tulajdonosa. Hoppá. Lefelé megyünk. Ahogy. It would be my pleasure to assist you with your investigation, Mr. Holmes. Kis csávot meg kell kérjük Mr. szerintem. Holmes, did you see my brother at Scotland Yard? Is he all right? Kérdezve, jó van-e a testvére a... Nézzük a nyomokat. Ez nem jó. Kettő lövést. Hallott. Meg kell találni a pozíciót. Dupla gyilkosság. Ha még nem oldjuk meg az ügyet szerintem, mert meg nincs vége. Na, most akkor el kell menjünk a lakásba, és akkor rá kell keresni ezekre a dolgokra. Illetve szerintem akkor lesz egy harmadik, aki megölte őket. Írt egy levelet, ugye ez az előző ügy. Nézzünk. Azt mondja, nem az újságok között. That is not. Na, meg is van. Ez egy kollekció része, ugye? Hogy van ez a kosfejes karkötő, egy nyaklánc, egy gyűrű, tiszta aranyból készültek. Here it is. 1885. I need to continue my research in my archives. Na, itt. That is not the one I... That is not the one I need. Ellopták ezeket az ékszereket. Egy taxiba mi az vitték a British Múzeumba a kiállításra. Ez a Kenneth Butler lépett kapcsolatba a rendőrséggel. Információja van.
Ez egy profi tolvaj. Vincent Fuli, aki megszökött a londoni kikötőből talán, vagy felismerte a túlélő sofőrt a taxiban, vagy túlélő sofőr, az elvitte őt. Jó. Here it is. Mindegy. A lényeg, hogy One of megszökött the az victims, ékszere. Kenneth Butler, was involved in the story of the stolen Hellenistic treasures. A visit to his pawn shop should tell me more. Na, el kell menjünk az ilyen zálogházba, mert ugye bőrészes volt, amikor ellopták ezeket az ékszereket. Megnézzük, hogy itt mi a helyzet. Hát sem. Akkor egyedül megyünk. Nem tudunk bemenni. Nézzük meg az ajtót. Ide jó a kulcs, oké. Mr. Butler's key matches the lock perfectly. Tökéletesen illik a zárba. Na nézzük meg a polcokat. A flare pistol. Perhaps it was pawned by a destitute sailor. Jelzőpisztoly. Talán egy matrosztól. Aha, itt a nyaklánc. The ram's heads. This necklace belongs to the 5 Rams of Mittelin collection. Ez a kollekció része. That means that Kenneth Butler owned a part of this collection all this time, 10 years after the 10 éve miután eltűnt, ugye megvolt neki a kollekció. It looks as though Mr. Butler kept a careful record of his operations. Itt van egy levél. Emlékszem arra, hogy azt mondtad, hogy 3 részes az ékszerek. Még mindig megvan. Jó hírek neked. Találtam egy embert, aki nagyon, vagy tele van pénzzel, és nagyon oda van ezekért az ékszerekért. Meg tudja fordítani ki a szerencsénket. Találkozzunk. Zsák pénzzel, vagy nem zsák, táska pénzzel, de hogyha át akarsz vágni, és akkor mondja, hogy itt fogja várni, ez a Great Eli és a Félhold utcán áll, ahol történt vasárnap éjjel, a tűzijáték előtt, és akkor Brian Vercotti, ugye? Ez is megvan.
Nézzük, azt mondja. Két áldozat. Rablás. Hát ez meg mindig nem jó. A gyűrű hiányzik. Crampons and a sharp ice axe would only be brought here by a mountaineer. No, az egy mászóvas. Biztos jó lesz majd valamire. Na most akkor meg kell vizsgáljuk a holttesteket. Megint lejjebb csúsztunk. Na, odaértünk. Na, megint történik valami. Why are you looking at me all the time like that? I'm just watching you, lad. I never know what to expect from people like you. People like me? Yes, street beggars and thieves. I ain't a thief. Oh no. Then where did you get whatever it is that you're gnawing on? I very much doubt that you bought it. What ain't seen can't hardly be stolen. Mondja, hogy nem lopott el semmit. A fairly long pole with a forked end. I am unable to see any higher. I need to find something to lift my lamp. Most akkor föl tudjuk emelni a lámpát ezzel a bottal. This should be useful. Érdekes, már rég tudtuk, hogy itt van. Nothing interesting here. Semmi érdekes. Menj már itt. Na. This is most definitely a bullet hole. The brick cracks are fresh. Watson, there was a third shot fired in this street. Három lövés volt. Na, nézzük.
Azt mondja. Akkor nem. Dupla gyilkosság. Na, az eltűnt embert meg kéne keresni. Beszélni kell a rendőrrel. Hol a rendőr? Itt van. Constable Marrow, I would value your assistance in this investigation. It would be my pleasure, Mr. Holmes. I would like to make sure that there are no places in Half Moon Street where a man could hide while you were running through it with your lamp. All right, Mr. Holmes, what should I do? Take your lamp and start walking, just as you did before, and try to find me. Fogja a lámpát és kezdjen el sétálni, ahogy előtte tette. No, this is not how I walked at the time of the crime. I was more attentive. Let's start over again. Na. Hogy meg kell találjuk a Sherlockot, hogy hol a Sherlock. És hol a Sherlock? Itt nincs. I shouldn't look for Mr. Holmes here. He's hiding in Half Moon Street. Valahol elbújt. De hol? Nem mutat semmit ez a nyomvat lámpa. I can see you very well, Mr. Holmes. All right, Constable. Let's try again. I'll find another place to hide. Kezdjük újra, és akkor talál egy másik helyet, ahol elbújhat. No, this is not how I walked at the time of the crime. I was more attentive. Let's start over again. Kezdjük újra, ugye nem találtuk meg a Sherlockot.
I shouldn't look for Mr. Holmes here. He's hiding in Half Moon Street. Here you are, Mr. Holmes. All right, Constable. Let's try again. I'll find another place to hide. Még egy helyet találó, megtalálhatjuk. Vagy hát elbújik. Mr. Holmes, it wasn't difficult to find you at all. It is obvious now. No one could escape Constable Marrow's lamp while hiding in the street. Fent a falakon. Most vissza kell menjünk az üzletbe, és elhozni a jelzőrakétát, meg a mászóvasat. These tools are exactly what I need to climb the wall. Ezzel fölmászik a falra. This is exactly what we need in order to imitate the flash of the fireworks. És ezzel tudjuk imitálni ugye a tűzjátékot. Akkor visszamegyünk. Na, visszatölthetné már. Megvan. Na. Megint beszélünk vele. Wiggins, my lad, what are you doing here? You'd best be leaving and be quick about it. I've done nothing wrong. Kérdezi, hogy You'd learn more by watching még? Mr. Holmes. He knows exactly what he's doing. Not like you. Oi, watch your tongue. Kérdezi, hogy miért van még mindig itt, ugye, hogy és akkor tanulhatna ugye a Holmes-tól, vagyis tőlünk, hogy hát Constable Marrow, Watson, I would like to perform another kind of reenactment with your help. I'm listening, Mr. Holmes. I want to check if Leighton's testimony can be trusted. If someone could vanish into thin air at a specific moment. But Holmes, I don't see how. I am going to be the mysterious gentleman whom Leighton followed. I will stand exactly where he saw him before he was blinded by the flash. Watson, you will be Leighton. When I fire the signal flare, you should start to chase me. Sherlock lesz I understand, Holmes. Titokzatos ember. Constable Marrow, just play your part and do exactly as you did. Just, please, wait 5 seconds after the signal flare. I doubt that Polly Powell would have screamed any earlier. As you say, Mr. Holmes. Let us begin then. Meg a csáva börtönben van, ugye ő lesz, és akkor This wall is cast in shadow.
it would be difficult to see anyone scaling it. Itt föl lehet mászni a falra. Na? Felmászunk a falra. Barely see anything. Holmes? Are you there? I should try climbing faster. Gyorsabban kell mászni. I can barely see anything. Holmes? Are you there? Where is he? My God, a man can't just disappear like that. Na, most ugye a Watson azt hiszi, hogy eltűntünk. Holmes? Holmes? Where are you? I cannot see you, Mr. Holmes. Dr. Watson, it seems that Mr. Holmes has disappeared. Don't worry, gentlemen, I am up here, above your heads. How on earth did you get up there, Holmes? I am using crampons and a climbing axe, although the person we are looking for did not leave any traces of such tools. Constable, is there any way to get to the top of this building? Yes, Mr. Holmes, I can show you. The door to the building can be found from Whitechapel Street. Gentlemen, I am on my way down. Na, itt az ajtó. Nyissuk ki. És most. These shards of glass are from the window above. Hoppá, itt betört az ablak. Someone broke through the window to get inside the attic, but in his haste he ripped his betörte jacket. az ablakot a padláson, hogy be tudjon ide jutni. Itt hagyta a kabátját. A cluster of thick black threads. They're unusually strong. I should examine them under the microscope. Meg kell nézzük a mikroszkóp alatt. We can conclude that the person whom Leighton saw climbed up the wall, broke into the attic window, and escaped through the hatch. Ezen a csapóajtón elszökött, ugye? Nézzük, hova vezet. Analizálni kéne. Ja, akkor menjünk vissza a lakásba, analizáljuk. Na, azt mondja. Nézzük, mi ez? Let us take a closer look. Nézzük közelebbről. It is not a thread, but a hair. I very much doubt that it is human. I need to compare this sample with a human hair and a horse hair. A shaving brush is usually made from horsehair. Watson, could you please pass me your shaving brush? Ugye most
borotválkozós Watson, look, what's outside the window? pamacsát Where? I elkértük. don't see anything. Ouch! Holmes! Oh, don't make such a fuss. One little hair. Kivettük a haját is. The horsehair is thinner than the hair that we found. Human hair is significantly thinner than the black sample. Na, So, ugye az this black emberi hair haj belongs to an animal, and it egy is larger than a állati. horse. A hair from a Nagyobb, large mint and egy... exotic animal. Szóval rájöttünk arra, hogy nagyobb, mint egy ló. Exotikus állat, mi lehet ez? Falmászós állat, cirkusz akrobata. Hát, cirkusz akrobata. Nem. De nem ő volt szerintem. Még mindig. Vagy akkor menjünk el a Scotland Yardra, rendőrősre. Kérdezzük meg a csávót. Please believe me, Mr. Holmes. I'm not a killer. Nem egy gyilkos, ugye? Szerintem nem ő tette. Na, az igaz, hogy bemártották, de nem igaz, csak őt lehet kihozni, hát Na, és most. Se jó. Még van egy nyom elvileg. Ez még kéne egy nyom. A cheap what? Bizonyítékok között nincs.
Mr. Holmes. Hát... Na, egy új dolgot így előhoztunk. Oké. Nézzük meg... Ugye keressük meg Wiggins-t. És hát Wiggins tett helyszínen van. Elvileg akkor rossz helyre mentünk. Jó van, később jut eszembe, mindegy. Azért megnézzük, hogy ide tudjuk-e hívni. Ide. Wiggins is currently at Half Moon Street. Igen, ott van. Akkor ott keressük meg, és beszéljünk vele, hogy van-e cirkusz a városban. És akkor, hogyha talált valakit, akkor megint beszél a kis sráccal. Look here, lad. You'd better go home and start thinking about what a fine pickle your brother's landed himself in. Ha! But he'll be free tonight, because he's innocent. Don't be daft, lad. Hazamész, mielőtt a cellába találod magad a testvéred mellett, és akkor mondja a kis srác fiadat, hogy ártatlan. Még az éjjel kiszabadul. We have good news for you, Wiggins. The investigation has proven very interesting so far. We found facts and details that confirm your brother's innocence. I knew it, Mr. Holmes. But for now, Wiggins, we need your help. Anything you like, Gov. I need you to locate a circus that has stopped over in London. It needs to have disposed of at least one exotic animal, a very large one. You can count on me, Mr. Holmes. Na, a lényeg, hogy bizonyítékaink vannak, hogy a testvére ugye ártatlan, és ezért kell a kisrác segítsége, hogy megkeresse a cirkuszt, ahol egy nagy, egzotikus állat található. Következő reggel, nagyon korán. I do hope that those children don't get into trouble, Holmes. Don't worry, Watson. I predict some news in 7 seconds. 7 másodpercen belül itt van. Mr. Holmes, we found it. Here it is. And this is a young Indian elephant, the highlight of the show. Egy fiatal and this Indiai is a elephant. young Indian elephant, the highlight of the show. Duval Brothers, a well-known travelling circus that is currently stopped in London. I believe that is exactly the type of circus we are looking for. I'll pay it a visit. Na, most cirkuszba fogunk menni. A Duval Bros cirkuszba. Na, elértünk a cirkuszba. Érdekes, ezt a hosszabb távot milyen gyorsan megtette a... Hey, you! Stop right there! Good morning, sir. Pardon me, but why am I not allowed to walk around here? Because it's private. Well, I only wanted to meet the artists. Hmm? You're wanting to apply for... Nah, you don't look like the type of,
artistic lockpicker that we're looking for? You might be surprised. What? Egy zártörőt keresnek Clear off. a cirkuszba. You're a bit slow to catch on, eh? Get lost. You're a bit slow to catch on, eh? És akkor mi a feladat? Ja, hogy el kell maszkoljuk magunkat, oké. Most újabb utazás következik. Vissza a lakásba. És el fogjuk maszkolni magunkat, mert nem hiszik el, hogy profi zártörők vagyunk. Na nézzük. Bandita. Farmer. Hát ez zárva van. Bandita, ez jó lesz. Mondjuk a hajat azt hagyhatjuk szerintem. Kettő van, legyen ez. Na. Hát, hogy néz ki egy... Hát, ez így nagyon furcsa. Legyünk csak simán szőrösek. Így. Na jó, változtassuk meg a hajunkat is. Hát ezek a baszok ne legyünk. Legyen hosszú hajunk. Vagy... Hát, vagy inkább vegyünk fel egy ilyen kalapot. Holmes, I won't be able to join you. I promised to visit a patient today. It's all right, Watson. I think that I can handle this alone. Egyedül is meg tudjuk oldani. Spectacles are unpopular among thugs. I don't want to arouse suspicion. Nem jó az öltözékünk. Legyen egy ilyen. Megpróbáljuk hát, ha. Spectacles are unpopular among thugs. I don't want to arouse suspicion.
És mi a baj amúgy? Spectacles are unpopular among thugs. I don't want to arouse suspicion. Lehet, hogy a szemüveg. Vagy hát... Próbálom így szemüveg nélkül, meg... I'd better wear a shabby hat. Valami kalap kell. Milyen kalap? Hát nem tudom, melyik az a kalap. Ugye kiderül. A map of London and the surrounding area. It could be useful. A map of London and the surrounding area. It could be... I'd better wear a shabby hat. Hát ez nem az akkor. Akkor egyet visszább. Megpróbáljuk ezt. Ez lesz az. Stay where you are. What are you doing here, and where is Sherlock Holmes? Calm down, Watson. Take deep breaths now. It's me. Thank God, Holmes. I can't get used to your disguises. Megijesztettük a Thank you, Watson. Watson. That means I am ready to go. Na, ugye kérdezte, hogy hogy jutottunk ide be, meg mit csináltunk Sherlock Holmes-szal. Na most akkor már mehetünk, hogyha a Watson se ismert meg, akkor a csávó se fog. Na. Who are you? What's your name? Ki vagy My te, name is milyen? Nigel. I'm here to open the locks. Nigel vagyunk. Talented, eh? Let's see. Go inside the marquee and show yourself to Charles Foley. And I'd highly advise you not to trick him. Got that? I've got it. Na, most akkor bemegyünk, és akkor reméljük, hogy nem mondta csávó, hogy nem verjük át, mert megjárjuk. Everything is here, just as you asked. And what about the money? Some of the barrels are wet. Transportation issues, it couldn't be helped. Whatever. We'll be here after midnight to pick up the supplies. I want to be paid first. No. You'll be paid after we make the transfer, as I said. Először akarja a pénzt, és akkor mondta, hogy hát nem, ahogy... I'm a professional. Glad to hear it. Be ready for tonight then. Éjszaka fog valami lenni. És akkor most... This printing press is old, but still quite capable of printing hundreds of pages per day. Ez a nyomtató elég idős, de mi az That's a picture of a oldalt is tud contemporary nyomtatni. gentleman wearing a Robin Hood hat. Interesting.
from lambs into lions. Those are words of encouragement and defiance. This poster was clearly made to fire up rebellion amongst the people. Ezt eltesszük. Ez arra kell, hogy buzdítsa a népet, vagy hát feltüzelje a népet. This wooden barrel is damaged. It is difficult to say what is inside. Fahordó megsérült, és hát nehéz megmondani, mi van bent. The barrels. Biztos van benne valami jó dolog. Mi a feladat egyáltalán? Ja, hogy körbe kell. Nézzük a cirkuszt. Hát akkor csak ide tudunk bemenni. Máshol. Nem. Hát nem tudom. There are enough posters to paste across half of London's walls. Itt elég poszter van, hogy az egész Londont beterítsék vele. The barrels are roughly clustered. It seems as though they were brought here in a hurry. This wooden... És akkor mivel nyissam ki? There is a... The crest of the Honourable Artillery Company. Could it be gunpowder? I need to be sure. Talán puskapor van benne. Az lesz. Judging by the fractions and the scent, I can confirm that it is, in fact, Ez gunpowder. puskapor. Megerősítettük. Powder kegs, a printing press, and a great many blank papers. All of this was stolen by the Merry Men quite recently. Ezeket mindet a Merry Men I am quite sure it is not a coincidence. The Merry Men are planning some sort of sabotage. Valami szabotást tervez. Who are you? Are you Charles Foley? Maybe. They say that I can open any door. Do they now? Azt mondja, hogy bármilyen We'll see ajtót that ki lock near tudok the chains nyitni. on a table over there. Open that. Nyisd ki azt a lakatot, ezt profilozzuk le a csávót. Ott van egy komplex kulcs a széfhez. Akrobata.
ahogy az ujjaibe voltak. Ez az ellopott lelet. Van egy fegyvere. Megsérült. Ja, az üveggel valószínű. Na nézzük. Az árnyításban jók vagyunk-e még? Egy. És most kicsit lejjebb hozzuk az egészet. Hát... Na, nézzük. Idáig jó. Vagyis hát remélem.
Kezdjük előről. Egy, nem. Egy. Egy. Hát pedig valahogy így kéne. Rakjuk középre. Hát... Pedig... Aha, itt kéne összekötni. Na, sikerült, jó van. Akkor királyak vagyunk. I need to find out what's behind this Charles Foley.
Na. Ő a kabátos csávó. Charles Foley is inside the marquee. Hát még akkor nem találtuk meg, amit keresünk. De már mindent megnéztünk. Nem értem, az előbb még nem jött be a videó. Right. What's your name? Nigel Shirley, from York. Nigel from York. Never heard anything about you. How'd you hear about me? Hallottunk-e már róla? Kérdezi. Ez nem volt jó. Szerintem a börtönös Never heard lesz. anything about you. How'd you hear about me? Börtönös. Persze, a... Az se jó, akkor... Nigel from York. Never heard anything about you. How'd you hear about me? Az se jó. Nigel from York. Never heard anything about you. How'd you hear about me? Az se jó. Nigel from York. Never heard anything about you. How'd you hear about me? It's a long story. I met your brother, Oh. Vincent the Butcher Foley, in prison. He told me all about his betrayal and all about you. Before I was released, he told me that you might find a job for me one day and pay me some money for my craft. Well, he died 7 days ago in prison. I'm sorry to hear that. That's all right. The traitor has paid the blood price for it. And you'll do the job anyway, because I need a talented lockpicker. I know just where to search for his legacy. It's all about the Hellenistic treasures, isn't it? Osh, you fool. Now, listen up. You'll come with us tonight, and you better mind yourself. Us? Wait, who's coming then? Billy, Jack and me. And what will I get for that? We'll share the loot. Kérdezi, the one you hogy seem to know about. mit kapunk azért, hogyha Wait for elmegyünk. us at the abandoned manor house on a corner of Ladbroke Grove and Kensington Park Road at midnight. Éjszaka kell találkozzunk. Ja, a feladat. Notting Hill Manor. Oda kell menjünk.
Ja, hogy itt van. Jó, oké, azt hittem, hogy fel kell törjük a safe. El kell Here lopjunk I am at valamit, the manor. gondolom. Somewhere inside it are the Hellenistic treasures. Valahol itt van bent a... This lock is quite old. It shouldn't be much of a challenge. Megint zárnyitás, jó. Oké, zárnyitás. Egy. Na, azt mondja, hogy... Egyre bonyolultabbak ezek az árak. Azt mondja. Na most mit?
Nézzük, mit rontunk el. Sikerült, jó. I need to find where the safe is hidden and lockpick it. Ja, aha. Akkor találjuk a széfet. Itt mi van? This cupboard is an absolute mess. Several books have fallen from the shelves. It seems as though this cupboard can be moved. Talán ezt a szekrényt el lehet húzni. Aha, itt a széf, jó. So, that's the lock I must open tonight. Let me see. Megnézzük ezt a zárat, amit ki kell nyissunk. Hát eddig jó, csak... Nem stimmel. Így. Az ki van nyitva. Oké. What a surprise! Another lock. Ide kell a kulcs. And I won't be able to pick it. I recall that precious key around Foley's neck. It might prove a decent fit. I suppose they hired me to only open the first lock. Let us wait for the thieves, trap them, and find out.
Na, csapdát állítunk Let a... us check the thieves' possible escape routes in the event that they are caught off guard by the police from the front door. Állítsunk This door csapdát. is a perfect means of escape in an emergency. The ground floor window is a perfect way to escape the police. Ez is egy menekülési útvonal. Although this window is high above the ground, it would be possible for one of the thieves to attempt to use it for their escape. Ez is jó lesz. This should be useful. Ez jó lesz. Valamire. Ide tesszük a One step golyókat. on these beads, and our thief will go flying. I should walk carefully here, else my plan will be ruined. Na nézzük. The thieves won't attempt to escape through the front door if the police are right behind it. Az első ajtó nem fognak. I wonder what this old chandelier is doing on the floor. It looks as though it was poorly attached. Na, ez a csillár. I suppose that the thieves already tried to open the lock with this formidable hammer, but they were unsuccessful. Na, ezt a kalapácsot akarják majd kinyitni, használni. Oh, that's a lovely old cup. A solid rope. Na, itt mi van? This should be useful. Mire használjuk ezt a széket? Talán... Ja, hogy bezárjuk The door is now blocked. az ajtót, oké. This hatch leads to a cellar. A pincébe lehet lemenni. The door is now... I wonder what... Hát mondjuk a kötél kéne hozzá szerintem, de hát nem tudja fölvenni. Nézzük meg ezt. This works very well. Oké. No one will escape through this window now. Ezen se tud senki kimenni. Most This should be useful. kell a kötél. Oké, elraktuk a kötelet. Felhúzzuk a csillárt. Igen. Now, if anyone takes the hammer, the rope will uncoil and make the chandelier fall. Leesik a csillár, hogyha elveszi a kalapácsot. Oh, that's a... Valahogy
nyitni a pincét. Na most meg tudjuk vizsgálni. Aha. Jó. There is no ladder. If anyone falls here, he will need assistance to get out. Segítség kell ide, mert nincs létre, hogyha valaki ide belesik. Kell ez a szőnyeg. Ezzel letakarjuk. This should be useful. Na, jó van. Na. Akkor letakarjuk. Now, it's not an open hatch, just a nice carpet on the floor. I should walk carefully here, else my plan will be ruined. Na nézzük. Ott Any leesik. thief who finds his way upstairs will roll down very quickly. If he runs through the dining room and takes a sledgehammer to force open the door, the chandelier will knock him down. Na, leüti a csillár, ugye? Now, meg if a erre thief jön. runs through the kitchen, he'll pay a surprise visit to the cellar. The traps for my circus companions are all prepared. Na, I most can leave állítottunk now, but I'll csapdát. return later with Charles Foley and his companions. Na, most vissza kell jöjjünk később, amikor a rablókkal jövünk ide. Most már kíváncsi vagyok. Police! Police! Na, mindenki kitörte a nyakát, jó van. Stop where you are! Where are they? Trapped, Watson, with your assistance. A te segítséget It csapdába sounded just like a real Bobby, my csartuk dear fellow. őket. You startled them into the traps. I did? I assure you, Watson, it was quite an entertaining show. They will not escape the house now. Most már nem tudnak. And this is the pistol used for the murder in Half Moon Street. Ezt a pisztolyt használták a Have you closed gyilkoláshoz. the case yet, Sherlock? Mycroft, what are you doing here? Did you follow me? Sherlock, it may követett seem that I minket. used you, but you should be pleased to know that you have served our queen well, in this instance. So now, let us catch the big fish. But this man is not one of the merry men. No. Then why exactly are we here, Sherlock? This gentleman, Charles Foley, has been involved in a double murder. And the hunter of a set of ugye a valuable Charles antiques, Foley, the ugye Hellenistic treasures, which disappeared in a theft kettős many years ago. gyilkosságba You're no vett better than the részt. coppers. És jobb vagyok, mint azt mondja a zsaruk. Na, itt mi van? Holmes, that is incredible. The Hellenistic treasures. Itt vannak a kincsek. Indeed. Nothing but trifles. Where are the merry men? I don't know why you are asking me, Mycroft. They are yours to find. I'll see you soon, dear brother. Ugye keresi a Merriment, de ugye Don't move, you flimflammer. What a beautiful collection of art. It was thought lost. na nézzük. Oké. Na, azt mondja. Nem közvetett gyilkos, vagy
Hát... Hát szerintem nem közvetett gyilkos. Charles Foley, you were a witness to a double murder. You were standing next to Vercotti when Butler fired at your accomplice. The jeweler missed him, but they proceeded to kill each other with simultaneous shots. Even if your intention was to retrieve the stolen treasure, you did not intend to kill. I shall inform Inspector Lestrade of that fact, so your sentence should be the lighter. You are a fine gentleman, with your fake pity. I do what I think is right. It is never due to pity. Farewell, Foley. I shall leave now, Watson. Gentlemen, please take our friends here into custody. Where are you going? I have unfinished business. I'll see you at Baker Street. Na, most találkozunk a... Ugye a... a háznál. Na, és most? Be careful with the lamps. Don't bring them too close to the barrels. Good evening, gentlemen. Who's there? That is of no importance. What matters is who you are and the plans that you have here. Kérdezzük, hogy mit terveznek So itt. you can stop us from carrying them out? Eventually, yes. Hey, careful. You'll blow us all up. Óvatosan mindenkit. We are a group known as the Merry Men. But I suppose you knew that already. We are the men who've already lost everything of value in their lives. We are ruined shopkeepers. Hát We are ők a workers who were Merry fired Men from their jobs. csoport, Honest people who were robbed. We were forced out from our akiket homes and thrown kiraboltak, onto the ugye, street. And all of this kereskedők, in the name of the az van, so-called hogy ők law. kereskedők, The ilyenek, laws that were set out in America, Australia, and többen we are many. vannak, ugye, But men we are still, and we are merry for that we stopped being afraid. For those powers that be elég had done volt their a best to plant fear inside our megfélemlítésből, ugye. souls, and we accepted it so easily. The fear advised us to keep our heads bowed. It prevented us from fighting. Bankers and politicians, A they own bankosok our ellen lives, harcolnak, our és a work, politikusok ellen our is, bread, and they push us to hogy compete between elveszik each az other életüket, just to see who may serve them kenyerüket. better. But in the end, they are the few, so they are weak. They are nothing without their Kevesen titles. vannak ők We is, should not és fear ők them. gyengék. Our so-called masters should fear us instead. The A time has come for our mestereknek group kell to most stand már tall. félniek tőlük. Our great and many merry men. We are going to blow up the London Stock Exchange. No lives shall be lost, Felrobbantják a but ownerships, debts, londoni and property titles, they shall all be destroyed. They're only papers, after all. So many people will be freed over this night. That is a radical step to take. What result do you truly expect? Ez egy Chaos. But radikális soon people will understand that lépés, they are amire free készülnek. and that they don't belong to anyone. They will be able to work for Nem themselves, tartozhat senki se, together, ugye. without letting the rulers dictate what to do, and finally justice will arise. Az What you are igazságnak intending to do is a crime. It is not justice. How do you see justice then? bűncselekmény, Kids go to nem prison for a loaf of dry bread. And how many lords do you see punished for stealing from their people, mennyi embert láttál sending them azért, to their mert deaths in egy mines fél or kenyeret overseas to fight for elloptak, ugye land? Our kisgyerekként, és masters börtönbe wouldn't hear us. kerültek. So now it's Azt time to mondja, sing the song of the merry men. Will you let us do our duty? most akkor hát robbantsuk fő, vagy inkább ide dobom. Nem robbantunk semmit. When the law serves only the few, it can no longer be trusted. Every man is equal, and he has a right to choose his own Minden way. ember I shall egyedi, not stop. ugye meg kell állítsalak titeket.
összeszállok. Na nézzük, mi történik most. So, you're interested in Russian literature now? Quite lately. It is an interesting Érdeklődünk book. ugye I a remember a few lines. az orosz nyelv Really? I iránt, tried ugye reading it mondja myself, a but I had a hard Minecraft. time understanding it. Yes, Doctor. It's about intelligence. Sherlock, I vaguely recall one of the lines. Sometimes it takes something more than intelligence to act intelligently. There were also a few words along the lines of pain and suffering are always inevitable for a large intelligence and a deep heart. Tell me, Doctor, does my brother show any signs of pain or suffering? Not that I know of. Ugye Because you kérdezi, see, hogy Doctor, mutatunk-e behind all jeleket, of hogy his masquerade, szenvednénk. my brother does possess a deep heart. So deep that he does not recall where he places his love. Well, I'm sure that... His love and his duty that, in the first place, should be directed towards the Empire. For without it, we would be nothing. A country filled with uncivilized men. I should leave now. Sherlock, Most már Dr. Watson. eltávozik. Csak fölrobbantottattak What just valamit. happened? What was that? The start of a new world. Egy új Anything in világ the post, Watson? kezdete. Any clients worthy of our attention? Only a second reminder from Mrs. Hudson about our new neighbour. She urges you to remove your... Oh, I don't care about that. Holmes, the lady who will be moving in shortly has requested the use of our spare room to place all of her boxes. Wait, what? A lady? No, most mi történik? Ja, jó, mindegy. Elfogadjuk, azért nézzük meg. Jó, 18, oké. Elfogadjuk. Ha nézzük, ki döntött így. 96%. Ennyi. Meg is oldottuk ezt az ügyet. Akkor szerintem ennyi is volt a játék. Igen. Mert ez már a vége. Mennek a feliratok. Hát, nem volt rossz játék. Az elején ugye amikor keverni kellett hát ezt a szert, ott azért jól elakadtam, de azért kaptam segítséget, meg ugye utána már mentek a dolgok, úgyhogy egész jó játék volt. A nyomozós részek azok tetszettek, a profilozós részek megint jók voltak szerintem. Mondjuk nem egy mostani játék, de simán lekötötte az embert, úgyhogy nem volt rossz játék, annyi, hogy ugye azért kell hozzá angol tudás, hogy meg tudja bárki oldani ugye az ügyeket. Főleg az üvegházas résznél ugye, mert ott ugye szövegesen volt leírva az idő, meg ilyenek, úgyhogy jó, hát nekem se sikerült elsőre, de azért ott nem volt egyszerű. Na mindegy, szóval a játék az egész jó. Hogyha nektek is tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, ha nem, akkor egy dislike-ot. Ugye a negatív kritika is kritika. És annyi, hogy akkor
holnap, ha minden igaz, akkor kiírok egy újabb szavazást, hogy mivel kezdünk jövő héten. Mondjuk, hát, mondjuk hétfő délig tudtok szavazni. Jó, így fogom kiírni majd. Mi van itt? Ja, hogy ez már volt, oké. Mi van még itt? Minden összeszedve, jó. Úgyhogy kilépünk. Úgyhogy ennyi a játék. További szép estét nektek. Sziasztok!